Na sziasztok, szia Üvi! Nézzük a Márta izdadet, megjött a kis segítő, herceg. Kaptam egy csontot tőle. Gyere herceg! Szóval nézzük ezt a Márta izdadet. Őszintén legyek, nekem be lett hype-olva a játék, vagy a hype-olva. El lett mondva, hogy a visszajelzések alapján kicsit elvetemült, kicsit nagyon horror, tehát pont nekünk való. Úgyhogy nézzük is, kezdjük is. Start settings. A language audio Italian az már egy kicsit rosszul hangzik, maradjunk Englishnél. Subtitle. Hát nem tudom. Hát szerintem az a közepes ez így jó lesz, vibration, stb. Invert kamera az nem kell, head bob. Az most nem tudom. Ki az a bob? On-screen hints, az maradjon, szenzor. Szenzor, de az nem biztos, hogy kell nekünk. Oké. Audio az így maradhat, videó, brightness. Oké. Apply, jó. Jó. Akkor kezdjük is a játékot, nézzük, hogy milyen ez a Márta izted. Brightness az... Hát nézzük első körben így, hogy azért valószínűleg ti is lássatok valamit, de hogy oldalra tekintek, azért ti is fogtok látni valamit. Oh. Oké. Ne. Úgyis be van téve, hogy ez felnőtteknek szóló tartalom, tehát akkor ne cenzurálunk semmit. Aztán majd maximum utólag kikapcsoljuk, ha olyan, vagy annyira. Ciao, I'm Julia. Julia Kay. Julia. I'm glad you are here. Nobody has visited me in ages. It's been years now. I must tell you my story, but I don't know where to begin. Julia el akarja nekünk mondani a történetét, de nem tudja, hogy hol kezdje. I should start from my childhood, but my memories Gyerekkoránál kezdi. I only remember the summer of 1929, when they sent me off to stay with my nanny. 1929. New chapter, legend. Nanny, Okay. will you tell me the story of the White Lady? No, little sparrow. Not tonight. A fog is coming, see? Yes, I know that when it's foggy, the lady kills young women. But why is she so evil? You see, Julia, pain and suffering can make us do evil things, even if we're not actually bad. Just like soldiers have to kill other soldiers. I like the lady, I've decided, Nanny. She must be in so much pain. The poor dear. She still scares me a little, though. Soon I'll be a young woman, and she could kill me. Does she kill those who love her? Of course not. That makes me feel better because I love her. But what about Martha? Would she be in danger? Your sister is with your mother, so do not worry. Márta a tesó, Do you miss them? ki No. anyával van. I mean, yes, I miss Martha a little, but I love spending time with you. Now, go to sleep, little sparrow. It's getting late. Okay, Nanny, I'll go to sleep and dream of the lady. Was she beautiful? She was beautiful. Yes, very much so. Then she'll be beautiful in my dreams. And will I be beautiful just like her? You'll be even more beautiful. Listen, Nanny.
Since the lady won't harm me because I love her, and since you're not a young woman, could you tell me her story? Even if it's foggy outside. Please. Oh, please. Then I'll sleep. I promise. Oh, all right. You always get your own way. Tehát akkor most végül meg fogjuk hallani a... I loved Nanny and I loved that story. Every time I heard it, it sounded like a new and more mesmerizing tale. Every night I would ask her to tell me about it, even though it scared me. Even now I can remember every single day of that time and how happy I was. The White Lady. According to an ancient legend, the lakes of the area are haunted by the spirit of a young woman who was killed by the man she loved. She was expecting a lover's stroll by the lake, gazing out at the old tree growing on the lake's island. So much hope and desire, but death, not love, was awaiting her. Hogy itt döntenek, hát hallgassuk tovább. In despair, the man confessed he had killed her out of jealousy. Csavi, So jó he reggelt! was hanged Mi on a a small helyzet? island, in the Hogy telik middle a of the hosszú very same hétvége? lake where he had killed the girl. They searched everywhere, but the girl's body was never found. Yu-Gi-Oh volt ma? Since then, her spirit, known as the White Lady, has been imprisoned in the depths of the lake. She grieves eternally for the loss of the man she loved. When fog arises, the White Lady is known to leave the waters of the lake and roam the woods, looking for her long-lost love in vain. Tehát akkor ez a Within the White fog Lady of az dawn, kísért. hunters have claimed to hear the wailing of a woman in the distance. Na, már merre nyaralsz, vagy... Merre Every vagy time the most? sad memory of the night she Remélem perished azért laptopon is stirs in ugyanolyan her jó az soul. élmény. She takes the life Ha of bár nem a egy young tévé, woman de... by slaying such a life in its youth, even just for an Ó, instant. Balaton! The lady feels Balatonon free merre from the egyébként? burden of Akkor pain. jó, hosszú hétvégét, vagy jó nyaralás, vagy nem tudom minek hívják, de érezd jól magadat. Good night, Nanny. Good Jó night, tett. my love. Elmondta Nanny a sztorit. Balaton györök. Most lehet, hogy én I vagyok spent tudatlan, almost de ezt 3 most nem years mondd el, with the hogy nanny, északi but vagy when I déli came part. home, I quickly forgot how Kicsit to be segíts, happy. léci. My memories did not return until 15 years later, in 1944, when I stayed in that house. I enjoyed setting up cameras in the woods by the lake. My father created a device that attached to the cameras. It would make them take pictures at set intervals. I was trying to photograph animals, or whatever else Oh. was in that damned place. Ó, az... Na, az jó. És mi a terv egyébként így a hosszú hétvégére? Tehát attól, hogy lent vagytok Balatonon, mentek valami, nem tudom, balatoni átúszás, hajókázás, stb. Vagy csak megkóstoljátok a balatoni borokat. Az északi parton vannak jó borvidékek. Jó, tehát a kamerát kell most így először interaktálni. Reel off the film. Feltekerjük a filmet. Open the camera.
Kinyitjuk a kamerát. Remove the old roll of film. Kiszedjük a régi filmet. Most betesszük az újat. Put the new film in. Jó, valószínűleg utána visszatesszük a kamerát. Mármint a tetejét. Aha. Close the camera. Load the film. Ó, jól hangzik, jól hangzik. Most találtatok valamit a piacon? Activate the Vagy timer. találtál valamit? Érdekeset? Aha, és akkor most fényképezünk. Now to bring the image into focus. Úristen. There's something floating on the surface of the Mit water. kerestél egyébként? If I frame it better, I might be able to see what it is. Ez. Aha. What? Is that a person? I must help them. Uha. I was horrified at the idea that someone might have drowned in my lake. The lake was my world, where I would spend entire days daydreaming. I would lose myself in my thoughts, but that was a rude awakening. So terrible. Jó, most akkor... Jó. Oké. Aha, itt valaki van. De nem értem, hogy miért ilyen lassan úszik. Aha, tehát... I instantly noticed that the person was wearing one of my dresses. I was scared. Valaki a mi ruhánkat viselte, vagy hát I valaki dragged that lifeless body as best as I could to the shore, a trying not to hölgy, aki drown meg myself. volt fulladva, a mi ruhánkat viselte. Only when I lifted her in my arms did I Kihúztuk a realize who she partra. was. It was my sister, És a my twin, tesónk a volt. part of me, Sőt, az ikertesónk volt, vagy impossible testvérünk. to comprehend. I was desperate. I didn't know what to do or to think. Nem tudtuk, hogy mit, vagy nem tudtuk, hogy mit csináljunk, vagy mit gondoljunk. I have to stay calm. Ó. Martha is not dead. És mi a terv így estére? Tehát lesz It's valami, not possible. nem tudom, lazulás, kis It's not true. ivászat a Balatonnál, vagy mi a There's program no így need to worry. estére? Everything is fine. Minden rendben van. Bár pulzusa Everything valószínűleg will be nincsen. fine. I have to stay calm. Martha is not dead. Ő Márta. It's not possible. Mondjuk a játék címe az, hogy Márta is February dead, tehát 26th, 1923. lehet, hogy ez nem helytálló, hogy Márta is not dead. Is everything okay? Are Ki you vagy? hurt? What are you doing? Go, Eric, run! My parents ran towards me. My mother hugged me. Még kiderül, She, de who detested me, was now igen, ilyen cuddling me. világháborús körüli időszak lenne, és lehet, Her hogy inkább a warmth filled második. me with life, and the pain became bearable. I De hát, felt hogyha majd ad valami protected. plusz infót a játék. Martha, are you Közben a okay? szülők rohantak She felénk. asked me, speaking Anya slowly megölt in order minket. to let me read her lips. She thought I was deaf. She thought I was Martha. Jó, oké.
I didn't want the moment to fade, so I meekly nodded my head. Szia Judit, I mi didn't újság? realize I had done Hogy something that telik a couldn't hosszú be undone. hétvége? I would have to pretend Sikerült to be pihenni? Martha Itt a... forever. Vagy kipihenni a hosszú hetet? Itt a derekat hogy van? Aha. O Lord who gives life to the dying, let your sacrifice of love Jó, be akkor offered most from már Martha's Mártát soul. temetjük. Into your hands Vagy I also valószínűleg ez entrust itt my a... spirit, so that I may be reunited with her in perpetual Aha, light, van valaki. to never suffer the desolation of purgatory. Please grant her eternal rest, O Lord, and may eternal light shine upon her. Gondolom ez a nyílt koporsós temetés. Eerie, did you remember to light the candles in the hall? Hát nem, ez nem a nyílt koporsós temetés, ez csak... Mummy always finds something for everyone to do. Daddy must be devastated. He Ő loves Daddy. me. I messed up and now I have to watch him suffer my death. I can at least light the candles and let him find some comfort in sleep. Na, mikkel játszottál, vagy mivel játszol? Aha, közben itt kiderült, valószínűleg ez a második világháború lesz itt a jelekből ítélve. Közben azt mondtuk, hogy a gyertyákat kéne meggyújtani. July 17th, 1944. Our hearts are with you and we share your grief in the wake of the tragic... July 17th, 1944, Ministry of War. Director General for Conscripts and NCOs. We are grieving over your sudden loss, and we send you our heartfelt condolences. The Lieutenant Colonel Rapporteur. Szerintem ezek a jó kívánságok. An old painting. I find it Jó so sad. kívánságok, vagy hát a It communicates a sense of részvét deep nyilvánítások solitude to me. inkább. There's no reason to use the phone right now. Oké, nem kell A senkit telegraph hívni. box. I know how to use it. Daddy taught me. I can't turn it off. We have to listen to the radio all of the time. Any news and announcements can be vital. Ó, na jól hangzik, jól hangzik. Meg most úgy gondoltuk, hogy kipróbáljuk ezt a Martha is Dead-et, mert több ismerőstől hallottuk, hogy egy kicsit elborult, meg elég horror, tehát azt gondoltuk, hogy nekünk való, úgyhogy és így megnézzük, hogy milyen. Jó. Aha. Egyelőre... van sprint a játékban. Szerintem ez gyújtó lesz. Vagy... Aha. Ezzel fogjuk tudni meggyűjteni itt a gyertyákat, amit Daddy kért tőlünk. Vagy Daddy örülne neki, valószínűleg. Na, mindenképpen, hát figyelj, nézd meg, hogy esetleg milyen, ha tetszik, akkor mindenképpen tudom ajánlani. Azt nem tudom, hogy PS4-es is
PS4-en is elérhető, tehát Send Martha if you like. mindenképpen. Bár a visszajelzések alapján mondom, azt mondták, hogy így nagyon elvetemült, Still for a second. de ha tetszik, akkor mindenképpen. Oké. Daddy's oboe. We were preparing a really nice Daddy duet oboája. together. On the rare occasions he's at home, that is. Daddy, Mummy, and my grandparents. It seems almost impossible that szülők, father is a nagyszülők. soldier. Mother would have been more suitable Oké, if she was a rendben, jó man. étvágyat, és mi lesz egyébként a Someone vacsora? coming to get these damn flowers. When Oh, Mummy asks for something, there's no escaping it. most már Daddynek a kívánsága teljesült. Everything always has to be perfect with her. Parla Londra. Trasmettiamo alcuni messaggi speciali. Valami van. Felice non è felice. Joy isn't feeling the C'è joy. stata la pioggia. La mia barba è bionda. My beard is blonde. Parla Londra. Abbiamo trasmesso alcuni messaggi speciali. Na. Na, jó hangzik. Egyébként van egy olyan játék is, azt hiszem, hogy Call of Cthulhu. Lehet, hogy egyébként azt is egyszer megnézhetnénk. Vagy nem tudom, majd gondolkozunk rajta, de csak most így, ahogy mondod, van egy olyan játék, és szerintem lehet, hogy az is beleesik a scope-ba, amilyen játékokkal mi szoktunk játszani. Vagy ha nem, akkor majd elkezdem én a saját csatornámat, ami nincsen. De elbeszélgetünk róla, hogy megnézhetjük valamikor egyébként. Jó, ide tesszük a virágot. Letettük? Egyből harangoznak. What's happening? Who closed the door? It's happening. Autosaved. Aha. Valaki becsukta az ajtót, az biztos. Erich, wake up. Do you think it's appropriate to sleep here? Of all places? What? Yes. I must have fallen asleep. What are they talking about? You can't stay here forever. Why don't you go to bed? No. I want to stay És with Mami my és daughter. Teddy Your daughter. beszélgetnek. Your daughter. You have another daughter, you know. The one who's still alive. I'm sure Remember? beszélgetnek, What hogy are you talking about, Irena? Julia is Sinking dead. City. Aha, What kind of comment is that? az is How ismerős, az can is you? ismerős, csak You should be én még nem thinking about játszottam, ő Martha. csak így a címről Julia harmed ismerősek, de Martha. You know azért that, mondom, right? mindenképpen And as if that were not enough, beszélgetünk she meg has róla, now hogy also abandoned her. It's the próbáljuk, hogy same megnézzük. old story. Everything is always Julia's fault, isn't it? De is ismerősnek. Her Érdekesnek fault tűnt for egyébként Martha mindkét being deaf játék. and for you being infertile. Do you think it's the Oh. right time for Jó this? hangzik, jó étvágyat hozzá. Julia is dead, Irena. Dead. Someone killed her. Do you realize that? Of course I realize. I get it. Do you think I'm stupid? No one understands it better than me. She always brought problems. Only problems. It would have been better if she hadn't been born at all. You're crazy. I'm the crazy one? Húha, Me? itt nincs minden rendben. Jaj, te. They have done this to get at me, yes. Your death is all my fault. Kidőltél nagyon. All I could ever do for you was hurt you, Julia. My poor, sweet, crazy girl. What will I do without you? What will life be like now? All the time I didn't spend with you. But now I'm home.
We can go fishing together. We can take pictures of butterflies. No. We can't do anything together anymore. De most Can mind azt we? mondja, hogy Julia. Nothing. I miss you, Julia. Igen. I Tehát miss szerintem you. Julia az mi vagyunk, akik élők, és Márta halt meg, ugye? While American bombings continue to Dedinél devastate valami the peaceful towns within the Elsa Valley, nincs rendben. we have heard some tragic news from the area of La Ramola. The young daughter of German Army General Erich K. was murdered near her home. What possible reason could there have been behind such a cowardly act? This is what the Carabinieri, who immediately intervened, hope to find out. És emetleg ezt most be is mondták. Csak ott azt mondták, hogy murdered. Tehát valaki, mintha megölte Mother volna didn't seem to suffer Mártát. from the situation. All she cared about was that my death was so painful for Martha. But not having me around anymore must have been a great relief to her. That my death was At so the end of painful. the day, it was better for everyone that it was me who died. And it was better for Na me várjál, most too akkor that mégis mi people vagyunk, thought that. Márta? But the guilt began to consume me. That's when I started having horrible nightmares. Merre megy? Márta. Márta. Has found. I. Márta. Akkor nézzük, has lost. Márta has lost. Nem. Igen, akkor Martha has lost. Her. Valószínűleg akkor her sister. Szól. Martha has lost her soul. Martha has lost her soul. Igen, érdekes, tehát, hogy olyasmi lenne, igen, mert az volt, hogy Martha is dead, vagy Martha dead, amikor ugye megtaláltuk, akkor mint hogyha még a tesó lett volna, viszont amikor már apu beszélt, Martha akkor, has lost her soul. akkor ő már nem Mártáról beszélt. Martha has lost her soul. Martha has lost her soul. Hát igen, egyébként kirász tőle, tehát azért is mondták, hogy nagyon beteg horror játék. Jó, D. Nem D. Akkor I. Will give. Nem. Akkor I take. Stole, bocsánat. I stole her identity. Aha. I stole her identity. Aha. I stole her identity. I stole her identity. Akkor lehet, hogy az egyiket nem szerették annyira, ezért is meghalt, és ezért és mivel ikertestvérek voltak, átvette a másik helyét, úgymond, vagy szerepét. Ahogy ezt lehet skippelni. Hát jó, értem most már, hogy miért mondták, hogy ez egy kicsit elvetem őt. Hát
Erről szerintem nem esett szó, hogy egy vagy két betűjű ikrek, hogy őszinte legyek. Szerintem erről nem esett szó, hogy egy-két betűjű ikrek, csak annyi, hogy Twin Sisters. Vagy My Twin. It was just a dream. A horrible dream. De igen, That valószínűleg egy horrendous woman betűjű, and de the face of my sister. így kimondottan nem lett I wish all elmondva. of this was a dream and my sister is just sleeping in her bed. De ez egy picit beteg Instead, volt. her bed is empty and this is reality. Meg azok a képek is ott. Miért van ott egy... Hát nem tudom, farkas. Aha, és itt lesz valószínűleg. This is Martha and me at the festival of the patron saint. It was only a few months ago, and now... A Maggio az május lehet? Martha had asked for a picture of me to put in this frame. She wanted me to do one of Lehet, those expressions lehet of mine that egyébként, made her igen. laugh. Igen, nekem is az Expressions jutott a that she piroska couldn't és a quite imitate. farkas. She used to say Ott a that felső those were kép the signs of alapján, de my itt... soul. Can a photo capture the soul? Can I capture Martha's soul? Martha szól. New chapter, the moon. Scary fairy tales. Everything seems to be scary lately. Yet everything here is so beautiful and bright. Ez egy to highlight. Jó. Our beautiful home. Ez az In spite of otthonunk. everything, I prefer being here. Igen, nem biztos, hogy ez a megfelelő játék az evéshez. Martha's clothes. To me, wearing them will be Vagy like legalábbis having az her with előző me. képsorok, de... Mummy will also be happy to see them. Or I could wear my clothes in the other wardrobe. Ó. Márta. Tehát akkor most mi Márta vagyunk. Ez biztos. Itt ébredtünk a saját szobánkban, This is Martha. Martha's trinket box. de nem mert. It could contain something that will help to figure out what happened. Akkor nem. Hát ha éhes vagy, akkor éhes vagy. Meg akkor enni kell. Even more scary fairy tales. Viszont itt is azt mondta, hogy Martha's box, tehát akkor lehet, hogy mi mégsem Márta vagyunk, csak ez már azután van, hogy elvettük az identity-ét. Jó. Elméletileg itt 18. It's July 18th. Július 44, tehát ez biztos a második világháború. Annak is a vége, fele. Oké, július 18. Viszont ez I lesz, always keep my trinket box locked. aha, ez lesz Julia, akkor mi vagyunk Julia, csak G-vel. Mert valószínűleg egy olaszt akart felajánlani a játék, tehát lehet, hogy ez egy olasz történet. De akkor viszont mi Mártának adjuk ki magunkat, de mi Julia vagyunk. Oké. Oh gosh, if Mummy sees this picture, she'll throw it away for sure. It's me and Lapo. I want to see him as soon as possible so we can mourn Martha's death together. Nanny will be visiting me soon. Jó. A nagyi meg fog látogatni minket. Lehet egyébként, hogy Márta személyével, csak amikor ugye ide jöttünk, hogy Julia, és itt azt mondta, hogy a saját dobozunkat lógtolva tartjuk, tehát szerintem ez már miután meghalt Márta. Viszont Márta ágyában, vagy Márta részében keltünk fel. Tehát kiderül majd, de szerintem itt már Mártának adjuk ki magunkat csak.
My dress. The one Martha wore when she was... When she was? Alive, gondolom. I'm already dressed. Aha. Everything I need is always in my bag. Kiderül. Jó, akkor. Mi van a... Open Julia's bag. Just kerüljük el. Aha. Bottom left, oké. Oké, akkor van mapunk. Albumunk még egyenlőre nincsen, logged the room. Oké. És az R1-jel vesszük The key to my trinket box. Aha, key to my trinket box. Viszont ezt most már ki tudjuk nyitni. Here is my diary. Na és mi van a naplónkban? July 12th, 1944. This is a new diary. We moved here today and I forgot my old one back at home. But that's okay. A new chapter in my life, a new diary. They say they brought us here for our own safety. Daddy, the war, and everything else. Nanny gave us her house and she went to look after the mansion. It's weird being back here after so many years. I remember Nanny telling me the fairy tale of the Lady of the Lake. It's one of the few happy memories I have from when I was little. Nanny isn't here and that's a shame, but Martha is here with me. I also get to see Lapo more often, which is wonderful. He's always hanging around here. Mum is thankfully too preoccupied with fixing up the house to worry about me. At least for now. Tehát akkor a háború miatt költöztünk ide. Ez a nagymama háza. És nagymama elment a mansionbe. July 16th, 1944. There's something creepy about the woods. Every time I'm at the lake, I get a strange feeling. Maybe it's the legend of the white lady playing tricks on me. I get weird ideas. I think that there is this presence. Then I think I'm just being crazy. Anyway, crazy or not, I want to take some pictures. I'm not scared. In fact, I'd say I'm excited. I've made arrangements with Martha. She's coming to the lake with me tomorrow to set up 2 new cameras with timers, and we'll see what we can photograph. Not before a good swim, of course. To be honest, Martha doesn't like photography all that much, and recently she's gone off swimming too. But she does like spending time with me by teasing me. Then, when she gets bored, she disappears into her books, and I do my own thing. We feel right when we're together. És ugye ez elméletileg július 14 volt. És most július 18 van, tehát elméletileg ez 4-5 nappal előtte volt itt a sztori. Igen, mert ez július 16-44. Ez meg július 12-44. I need to be careful not to talk, or I will be in serious trouble. Ezért biztos, hogy zárva. How wonderful the snow is. Unfortunately, it doesn't snow often around here. Túl sokat nem szokott itt havazni, pedig szeretjük a havat. There's no shortage of paintings in our house. Mum is passionate about painting. Aha, elég sok festmény van a Dad loves these lakásban. prints of Florence. I find them a bit sad. Aha, van sprint a játékban, ez nem tetszik már most. Mert miért kellene sprintelni? It's locked. Strange. Why did they lock my room? Aha, ez Julia. Hát viszont valószínűleg azért lokkolták Julia, hogy azért zárták be Julia szobáját, mert ugye elméletileg ő az, akit úgy tudnak, hogy meghalt. Nem Martha.
Gondolom én. Martha's breakfast is ready. We can go. Yes, yes. It's getting late. Did you leave the newspaper for Martha? You know how much she likes reading it. Yes, Irena. It's on the table, can't you see? And that camera, are you leaving it there? Yes, Irena. Can't you leave it there for a few more days? Do you mind? It was for Julia. I will take it away soon. I promise. Viszont The sword makes nagyon me úgy so operál a sad. játék, hogy arcokat nem mutat. Seeing it there Eddig is csak a as if... Márta arcát láttuk. I don't know how to explain it. All right, all right, all right. But let's go now. We have too much to do. We can't stay here all day talking. Mummy is right, though. Martha always read everything. It's me who will now read the Kamera, aha. Things to do. newspaper instead. They'll be out all day. The funeral preparations will take them a long time. Everything is more complex with the war. Over the next few days, I will see little to nothing of them. Aha, pont most mutatja a játék. Frame. I must put one of my photos in the empty frame. I said to Martha, I would, but never did she. Fireman's kamera, aha. Tehát mindenképpen a kamerát azt föl kell, hogy vegyük. For Julia, to take more and more photos. Dad. És valamelyik üres I can kép kell. verify that the camera is still working by taking a photo. I could photograph a sparrow. There are so many of them out here. Chocolate, a privilege for Yeah. few people in these times. Brutal assassination in San Casciano. Julia Kay, a young woman from a respectable family, brutally murdered near her Igen, home. tehát Carabinieri investigates. A possible political motive emerges. Martha was not killed by politics or war. She was killed by something much closer and much less clear. I will find out the truth. Firm bulwark even in the skies. 159 aircraft of the Germanic defense shot down in 24 hours. Major Russian operation northwest of Jassy. Enemy convoy lost in the Mediterranean. 2 destroyers and 6 merchant vessels sunk. Julia Kay. Distressed but supported by faith. Irenei the mother, Erich the father, and Martha the sister sadly announced Julia's passing. The funeral will take place in La Romola, Thursday, July 20th at 9:30 p.m., departing from the property of the deceased. Jó, tehát akkor mindenki úgy tudja, hogy Julia halt meg, de közben Martha halt meg, és mi vagyunk Julia, csak átvettük Martának a First személyazonosságát. improvements in food registration. Bread rations increased by 50 grams per day as of April 20th. A kilo more every month of soup ingredients. Reforms to the treatment of agricultural workers and an unexpected distribution of jam. Jó. Elolvastuk. Oké, a kamerát felvettük. Try the camera. Look at the map. Aha. There might be birds around the little wall in front of the house. I always put crumbs on it for them. Bread, butter, jam, and coffee. Martha's typical breakfast. I prefer honey and milk, but I'll have to adapt to her tastes, obviously. Daddy says that our wine, which is produced here, is extraordinary. I hate wine. I prefer beer. Előfordul az ilyen. During deep winter, I would go to sleep snuggled by the fire and Nanny would get angry. Do you want to turn into a piece of charcoal, Julia? These plates are not ours. Nanny left them here. I remember them well. Aha. Tehát ezt a nagyi hagyta itt ezeket. Ezek elméletileg a saját boraink. Az egy Julia, aki Martha, ő inkább a
sört preferálja, mint a bort. Jó. Elmentünk, ki kell menni fotózni sparrow-kat. Jó. És az a kérdés, hogy aha. Elméletileg. Aha. Aha. Ó, hogy vannak kameraszkinek, jó. Jó. Akkor use kamera. Oké. Adjustment panel. Most ne szórakozzatok majd még ilyen részletességgel is. Shoot. Out of focus properly. Fókusz. Aha. Ja, várjál, nem properly exposed, az oké, most a fókusszal nincs. In focus. Megcsináltak az első fotót. Aha, tehát, hogy végtelen mennyiségű képet tudunk csinálni a játék során, de bizonyos képek fontosak csak a sztori szempontjából. Excellent. I've taken the picture, now it's straight to the dark room in the cellar to print it. Jó, akkor most ki kell elméletileg nyomtatni a sötét szobában a képet. Daddy recently Ugye became a general in the German megcsinálni a army. képet. He used to take pictures on the front lines, but now he gives me the materials to take photographs instead. Now that Martha is gone, only this camera can fix my ideas and my memories. I can't allow myself to forget. Jó, találtunk egy skint. A kamerához. De az majd másra vár, hogy megnézze. Archie Bonsi, on the day of St. Alexis, the battle rages in the city tormented by Anglo-American bombing. Our Lady of Carmel, a company of the Falchium Regiment, counterattacked yesterday, forcing the French to retreat to Piazza del Mercato. The situation... What the hell? For a moment I thought I saw... No, that's not possible. There must be this whole situation making me see things that don't exist. Jó. Florence, July 15th, 1944. General Erich K. As per our prior agreement, we are sending you military encrypted communication material. The device must remain hidden and secret. Hail. Feld Mascherallo, Carl H.
Úgy láttam azért, ha bár kiszedtük a cenzúrát, mégis cenzúráz a játék egy picit. Csak bizonyos dolgot olvasott fel. Books and more books. In our villa there must be 10 Ez times egyébként more ez jó than kérdés. even here. Nem tudom majd mióta lehet itt ez a nyitott koporsó. Ó, itt viszont vannak fegyverek. These hunting rifles are not Daddy's. He never went hunting. Ezek nem Nanny Daddyé. must have left them here. Ez valószínűleg a nagyi hagyta itt ezeket a pisztolyokat. Daddy's canes. They are so beautiful, but I can't say why, but they have always scared me. Jó. A bicikli. I don't need that right now. Jó, ezzel most nem kell semmit csinálnunk. My dog's basket, or should I say, the new dog's basket. I don't remember what happened to my first dog, but when I think of Csövi, it, I Csövi, feel Weasley, mi a despair. helyzet? Na, viszont akkor el kell menni előhívni, ugye nem nyomtatni a képeket, előhívni a We are képeket. so lucky. In these difficult times, pantries are empty and people are going hungry. But with a German general for a father, food is never scarce. Csövi, Csövi, Steel. Mi a helyzet? Hogy telik a hosszú hétvége? Hát még egyenlőre nem, de már voltak beteg dolgok. Még az inger küszöböt egyenlőre nekem nem érintette meg. De kezdődtek már a beteg Mummy's dolgok. sewing machine. She learnt how to sew because nobody else could do it to her liking. Mint mondjuk ha majd visszanézed a vodot, These could be of egyik use to tesó me. a másik arcát kulccsal levágta és magára húzta. Ezzel jelképesen azt jelképezve, hogy átvettük az identityét. Mummy's medicine. Will they do her any good? This fabric is not new to me, Igen, nem yet I do not voltunk think I've ever kellemes. seen it in the house. Itt vér van. Mi történt? Vagy ez bor? Our wine. Mert Daddy is so maradjunk proud. annyiba, hogy vér, mert ha bor, akkor valaki bűnhődni fog. Kiborította. És még fel se takarította. Ide kell jönni, itt a sötét szoba. Daddy set up his darkroom here. He doesn't take photos anymore because of his work, but photography is still his true passion. Old photographs that father took of this house. Hát, There are 3 baths when Mondjuk developing igen, the egyébként photos. The development furcsa, bath, mert then hogy a the first rinse, and koporsóban then ugye the fixing a bath. lányon van arc. The second rinse is done directly in the sink De- afterwards. Az lenne a még betegebb, hogyha a saját arcunkat is kicseréltük volna, de ilyenben már nem akarok belemenni. Mert ez már tényleg nagyon beteg. Jó, tehát most a madarat, amit lefényképeztünk, szerintem azt kell előhívni, azt a képet. Choose the photo you want to develop. Aha. After shooting the photo, you must develop it so as the best way. The film is first rolled or put inside the small tank. The tank is Úristen, ez ilyen bonyolult? Oké. Oké. Egy képet csináltunk, tehát őt kell developálni fotóba. Tehát minden szinten testre tudjuk szabni. Hát, igen. Kristályba karcoltatni. Milyen kristályba szeretnél egyébként karcoltatni, vagy mit?
Focus on the preview. Húha. Move paper. Aha. Hát én itt a papernek nagyon örülök. Aha, out of focus. Közben ott a jobb oldalon mutatja, hogy most elméletileg in focus. Most nagyon fókuszban vagyunk. És akkor elméletileg most. When the red fit is removing, which is presented the papers faster. Aha. Na, és ez valami neked, vagy valakinek ajándék lesz, vagy... Image paper download image will appear, okay. To which you might expression to paper the time is in the green zone. To early or to in the picture will be read. Aha. Jó. Tehát időben kell kivenni, mivel veszem ki a négyzettel. Pillanat. Jó. Nagyon jó. Aha. Tehát itt azért könnyebb előhivatni egy képet, mint a real life-ban. Not a bad photograph. It seems that the camera works perfectly. Now I can take a self-timed photo for Martha's frame. Oké. Put in the album. Hát nem a legjobb kép, de nem baj. Jó. Akkor ezzel meg vagyunk a kép előhivatásával. Oké. Tripod is needed when I take the self-portrait. Jó. És hol találunk tripodot? Vagy egyébként lehet, hogy van egy olyan érzésem, hogy tripodot, azt már nem én fogom megkeresni, mert tartunk egy 5 perces szünetet itt az első óra után. És ez a tripodnak a megtalálása a Tomira vár, úgyhogy ne menjetek sehova, azonnal folytatjuk.
Na sziasztok, üdvözöllek én is titeket az Úr napján. Megtörtént a fotó előhívás. És akkor megyünk tovább. Felfedjük itt a dolgokat. Aha, R2. Érzem. Lorenzini haberdashery. 5 meters of grey cotton fabric. 6 meters of white linen fabric. 4 meters of green satin. Delivered on June 5th, 1944. In the event of an issue, contact us on the number 6987. And this red fabric? It's not been mentioned. Could this also be one of Mummy's, or could the nanny have left it here? Mondjuk ez a lámpa, ez nagyon durva. Csak nem zingervarrógép, nem. Hát még én nem láttam semmit, ami sárga. Ez nem az a frontvonal, mármint, na. Itt Európában vagyunk. Nem Ázsia. Ez a sprintelek, aha. Itt van az, hogy mi van, és itt van a map. Aha. Jó. Azért ez nem semmi pajta, ki tudom nyitni, de hogy tudom. Pedig itt aztán bejöhet a nap. Hát, dehogy nem. Nagyon fontos. Könyveket olvasni jó. Kitágítja a perspektívát, nagyobb a látószög a világra, és több leszel tőle. Tehát olvasni. Olvasni kell. Mindenkit búzítok olvasásra. Na várjál, itt van valami. When I was little, these barrels seemed enormous. I thought I could live inside one. Amúgy érződik rajta a PS5-ös upgrade, tehát hogy ezt ti nem látjátok meg, nem érzitek, de ahogy lépkedek, akkor a rezgő motor a kontrollerbe éppen amelyik lábát emeli a kislány, az rezeg be, tehát így tik, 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 mint valami metronóm. Hát én most másfajta királyt nézek, a Osama rankingot, az is elég erőteljes, azt is ajánlom. Ezek jó golok lehetnek itt az olasz vidéken. These masks, I remember them vividly. I always tried to escape their gaze. Tök jó zenék szólnak egyébként, ezt meg kell hagyni a játéknak. 88, jó van. De nem, az érdekes, ezt beszéltük Leventével, az, hogy hiába van az, hogy mutatta nekünk azt, hogy körbevágtuk az arcát a lánynak, de nem úgy néz ki, tehát hogy most ezt képzeltük vagy nem. Na ide telibe basz a nap, de itt már nem. Ilyen zene egy halott mellett, jó? Hát. Tripodot kell megkeresni. Majd még csak a világot fedezem fel, jó? Van valami kutya is. Oh! Hello! Na, micsoda, speciális karakterek, kérem szépen. Hát amúgy igen, de mondjuk az is durva, hogyha... Old photographs that father took of this house. Ilyen, hát mikor rá? 44 van, 22-ben született, tehát azt jelenti, hogy 12 évesek? 22. 22, igen. Hogy addigra már csak megvan a saját jegyük, nem? Tehát, hogy nem ismered meg őket. Ez ki kicsoda? Mindegy. I liked watching Nanny as she cooked. I always picked up loads of techniques. Ez tök jó, hogy végig navigál a játék. Jó, hát ez a konyha. A buli van a konyhában. És tényleg érzem azt, hogy nyár van. Ki tudok menni. Na, itt van valami a pogácsa mellett.
Polo. Hát ez aztán... Brutal assassination in San Casciano. Julia Kay, a young woman Hát from a nincsenek respectable rendben. family. Hát jó, de brutally miután, hogyha egy murdered in her tragédia home. történt a családban, az, hogy Had meghalt a been the gyereked, other akkor elhiszem, hogy investigates. azért A billennek possible picit political labilisan. motive emerges. Aha. Na, ennyi volt. Ezt én egyébként elolvastam már. Ja. Akkor, hogyha tripod, akkor legyen fent, nem? Melyik volt a művész? Basszus. Julia. Akkor én vagyok a művész. A Júlia nem akar a földön járni. Lock. Itt nincs tripod. Akkor szaladjunk, hadd lobogjon a hajunk. Zárva. Akkor kint nem voltunk még szerintem. Hát mondjuk nem csak ekkora házban, hanem ekkora telken, hát vagy birtok, ez nem is telek, ez birtok. A fehérek azok ki vannak mosva. Azért... Egészségre, jó reggelt. Szép kis birtok ez. Mondjuk ide költöznék, azért, na. Hát, nem hiszem, hogy olyan szántukból a nagy része. De valószínűleg ebbe az időben igen. Hát nem, mert a fószert azt láttuk ugyebár, hogy gyászolta a lányt. Nem lehet kinyitni. De itt már voltunk. Csak a másik oldalon. Ja. El tudnám képzelni itt a mindennapjaimat azért. Csak füvet ne kelljen nyílni. Mondjuk lennének birkáim. Az Objective nem írja le, hogy hol tudod, hogy hol lehet. Tripod will be useful camera on holding the basement. Akkor menjünk a basementbe. Véletlenül se szívjak magambe egy kis napot. Ezek szerszámok. Ez a konyha. Szia, tesó! Itt voltunk a másik oldalon. Megvan a basement. Jó, mondjuk, hogyha belegondolok, hol lenne máshol, mint a fotó előhívó szobában. Tragédia. De ezt már Levi mondta. Remélem, egy kurva nagy szúnyog volt, amit agyon csaptak. De ez itt, ott, az a tripod? Nem. Az a tripod. Camera is set up with the self-timer. Minket selfie. Második világháború selfie. Le is kell ülni. But first. Hát igen, mások a szokások. Csak mosolyogjunk egy képen, nem?
Hát ugye ez a ravatalozó, meg utána mi szokott lenni ez a halotti tor is picit ez ilyen furcsa, de hát amilyen a szokás. Szerintem el kell menni előhívni, nem? Aha. Kiszedtem. With the enlarger, I can print the images from the film onto paper. Print. Ki tudod nyomtatni papírra. Ja, 44-be. Mindjárt megyek a HP-hoz, hogy létszi. És akkor csidim. It's always a thrill to develop a photo. You can't see anything at first, yet something Mondjuk ahhoz invisible is képest szerintem captured ők on nem the lettek film. egy rossz Kind of ghost. helyzetben That anyagilag, invisible hogyha breath ilyen then returns to reveal the dolgaik reality voltak. from Most which nem it csak was a torn. birtokra There gondolok, are ami ott those who kint say van, that photography steals the soul or catches hanem it. az, hogy That's why they used to photograph the dead. But azt nowadays, mit nobody csináltam? does it anymore. Even if it's just a delusion, I want to photograph Martha. I want to have a small reflection of who she was with me. But I have to do it secretly or they'll think I'm crazy. De hát ez sehol se lesz benne a fókuszba. Mert csak a position-ön kell majd állítani. Hát... látom. Aha. Életem képe nem ez lesz. Exposez-moi. Hát ez a kép nekem is picit bizarr. Vagy negatívot? Vagyik ez negatív? Ez negatív. Tehát, hogy... Csak időben vett ki. Ez fontos. That's what she said. Így nem Yes, is néz ki olyan this is me. rosszul. Nem. No one was ever able to tell us apart. But I never had the slightest doubt, and nor did Martha. Ilyen It's mosolynak strange how nincsen what párja. identifies us Most most már. deeply is not visible to anyone. Régebben volt. I was obsessively thinking about Martha and what had happened. But suddenly, a thought De nem took értem az control. indítatás, hogy miért kell The memory átvenni of a that day at the lake tesónak was a becoming more identitását. and more like a dream when, after awakening, the image becomes Mondjuk ez more egy and more faded. Could it be that the memories were a Léknél figment volt. of Nem the lehet, hogy a mind? Balaton? Jó reggelt, mit csináltál? Had I been the one that hurt my sister? De mit csinált? Hát jó reggelt, mit I had csinált always Mártával? envied her, and Yeah. now Itt a lék mellett. I had taken her Találtak egy identity. hullát, úristen. I És pont ott experienced van, a gyanús. suffocating Nekem ez pattern of gyanús. thoughts. I decided to go straight to the Hello, lake to Liz. retrieve the film rolls. Taken identity. They would tell a different story, I was sure. But deep down, I kept hoping they would confirm my fading memory. Már fading memory? Oké. Okay. Of course the door is locked. The keys aren't hanging on the lock as usual, then they will be Hát in az the valószínűleg study. narrálja nekünk a We live in fear történetet. now. Tehát, My hogy parents are not going to let me go to the lake anymore after Martha's death. So this is the right time. I need to know. The self-doubt I feel is eating me. az a sárga király. Trollsnak, the rolls. Oké. Okay. Trolls. Aha, tehát ilyen, mikor a lámpa van a kezünkbe, Julius Caesar. Oké. Okay. Igen, most elment a villany? Vagy nem, lement a nap. Akkor mit tökömért vannak itt a villanykapcsolók? Ott vagy még? Jó van, Márta, maradj ott. Mi ez? Oké. Okay. Szerintem megvan, hogy Frankie van pipálva. Jó. Onnan jöttünk fel. De mit írt a többi objectives? Newspaper, soul in the photos,
Take a photo of Márta. Eredjel veszed elő. Ott a bag és... Vagy ezt csak nappal tudod? Vagy csak a szöget kell megtalálni. Jó, hamar lement a nap. Vagy leteszed a gyújtót. Olyat tudsz. Azt tudom, hogy vettem elő. Nekem így már nem érzem magam annyira It's dark and I komfortosan. can't turn on the lights. Aha. It's dangerous. I'll need a flash for the camera. I can look for it amongst Daddy's things in the room below his bedroom. Ezt rohadt gyorsan vegyük elő. Akkor menjünk a bedroomba. Oh. Hát remélem, hogy nem fog kikelni. I don't have the courage to use the phone. Not right now. Nincs bátorságom, hogy kurva sötétben meg tudok itt lenni. És ott a... Ezért az miért villag? Nem tudom. Nézd meg. Hát de sötét van. De ezt meg miért látom? July 18th. Everything De has ez nem a changed. newspaper. I feel like a different person. The best part of me left diary. with Martha. Az. My enthusiasm, my desire to live, and the will to joke around. I find myself alone, left to my own devices, confused with no desire or expectations. I was handling the cameras at the lake and there was a floating body on the water. I don't remember what I was doing before. Yet another memory lapse. That lifeless body was Martha's, my sister. Mummy ran up to me and hugged me, De thinking I miért was akarta Martha, elmenni? and that I, Julia, was dead. I didn't correct her mistake, and now it's too late. If they find out I've been fooling everyone, I don't even want to think about it. I feel terribly guilty pretending to be Martha, pretending to be deaf. I took the photo for Martha's frame. I know it's too late now, and I felt incredible pain placing the picture. I said goodbye to her forever in that moment. I realized she was gone, and there was no going back. I must do one thing for Martha. I must find out what happened. Hát igen, meg kell Partisans keresni, meg couldn't kell have tudni killed azt, hogy mi her. történt vele. That's just ridiculous. Lapo is my friend, and he is one of them. He loved us so much. We know all of them, so it's just impossible. Ott maradjál. Lehet, hogy először a fotót kéne megcsinálni. Hát az meg kell várni, addig fel kell a nap. Nem, hát a flash-t kell a Daddy-nek a bedroomjából elhozni. De inkább megvárnám, még fel kell a nap. De menjünk a Daddy bedroomba. Nem? Look on look. Oh, lepkegyűjtemény. Teddy alszik. I shouldn't risk it really, but I love watching De them sleep. kettő alszik. It's the only time they are together and not fighting. Csak a vakuért jöttem. Fú, de furcsa. Nehogy utána nem jöjjön már a koporsóból, az... De nem is értem, miért nem lehet eltemetni. Nem lehet ezt? Csak nem kéne rácsapni az órára, hogy felébredjenek. Vagy miért nem kérem el tőlük? Hol van a flashlight?
Csak az R3-at nyomod, a jobb analógot, akkor mutatja, hogy mi az, amivel tudsz interaktálni, de az lehet, hogy lent van. Császtok, aludjatok csak. Ne ragd már el! Haló. Azért. Here's the camera flash. Now I can photograph Martha even in the dark. Miért akarom lefotózni? Gyufa? Nem, izzó. Oh! This is the map. Daddy's stuff. War maps. I've heard everything will play out on this new defensive line. Ramagoplán. Merre haladtak? Achievement of the day. Na, hát akkor menjünk, csináljunk egy hulláról egy fotót. Csak betenném nekik a kedvenc lemezüket alvás közben, nem? PC-re? Ó! Hát akkor biztos vagyok benne, hogy megy az a PS4-en is, csak az is nálad. Jó, oké. Mi volt ez a hang? Tesó, hol vagy? Testvérem! Hát nem tudom, melyikre gondolsz. Postmortem? Hát ez aztán ez... Ja, aha. Nem. Ez az. Use the camera. Hát most ezt hogyan állítom be? Úgyhogy tök sötét van. Még panelt is állítani, na elmész a... Nagyon részletes. Hát de nem az, hát de nem látok semmit. Nem, ez nem az. Hát is tök sötét van. Márta, honnan szeretnéd a képet? Innen lentről? Vagy innen oldalról? Mesélj nekem. Mondd Márta, mit szeretnél? Na, egy kicsit. Put in bag, oops. Nem. Ezzel csak skin tudsz kiállítani. Tudom. Innen szeretné a fotót. Nem is a háromszög. Júzolni szeretném. In focus, az jó. Szerintem lehet, hogy nem most kell, mert Most akkor megvan a fotó? hát szerintem ezt az inventory-ba meg tudod nézni. Tehát én most egyelőre ki akarok innen menni. Close. Hát
Hát... pláne az, ami ott van a nappaliba. Vagy ez nem tudom melyik szoba. Jó? Take a photo. Oké, az még nem történt meg. Newspaper megtörtént. Open the Mi volt a front door. newspapernél, az itt alsó? Tök mindegy, nyissam ki a bejárati ajtót. Na az a másik frankó dolog, hogy az éjszaka közepén. Miért nem alszom? Egyébként. Mi van kint? Ami eddig nem volt kint. Sötét. Jó. Mondd, hogy valami nagy vattos izzó. Apa bagózik, jó van. Nagy vattos izzó. Go to the lake. Nagy itt a nyár, ugye homám. Hol a lake? Erre. Nincs vissza a mapot. De ez folyó. De ezeket még nem lehet napközben megtenni. Mert ugye elvész a horror. Hát ha, igen. I came here to fish when I was little. I went with that ever so kind man who worked for my father. De ez river, Who nem knows where he lake. is now? Maybe he joined Hát the csak war too. beletorkollik, nem? Várjál, most tényleg menj vissza még egyszer a mapra. Ott van egy hold, négyzet to zoom out. Aha. Hát az nem itt van. Akkor másik irányba menjünk, akkor tényleg beletorkollik. Akkor menjünk itt. Remélem hoztam fürdőruhát. Oké. Erre a játék nem számított, hogy én erre fogok sétálni. Van egy olyan érzésem. Jó. Szerintem nem ez az út. Szerintem se. Most próbálok visszamászni az útra. De nem erre. Jó. Kiakasztottam egy kicsit. Hát ez a logikus. Na. Addig is tovább? Örülnék, hogyha visszamásznál. Márta vagy Júlia, vagy hogy hívnak, menj vissza a vízből. Hát de itt jöttem le. És itt nem fogsz felmenni. Nem. Júlia? Júlia. Oké. Szerintem a játék erre nem számított. Hát... De, megvan, megvan. Itt már próbáltad egyszer. De, ez az... Hát itt erre neked nem kellett volna lejönnöm. Hát én már az útra nem megyek vissza. Mivel ma reggel, míg apa felkel és kihúz a patakból.
Julia, csak kicsi. Vagyok itt a fán, vagy fán, autóbán, na. Szerintem a legutolsó. Jó, hát akkor menjünk vissza. Akkor ez nem is történt meg. Ez nem. Jó. Felveszük a lámpát. Meg. Megtalált az egyetlen bögöt a játékban. Ja. Nem menj bele, de hát... Vagy megtalált az egyetlen utat, amerre nem kell menni. Na jó. Nézzük a mapot. Jó. Akkor megyünk újra, de nem ugyanarra. Márta. Egy kicsi birtokja van a nagyinak. Fejsze. Nagyon, úgy látszik, igen. Azonnal megtalálom, hogyha valami gond van. Félve merek lemenni bárhova. Már elkódicálok. Menjünk inkább a kitaposott úton. Furcsa ez a hang, és nem tudom miért I love the night, but Ja. this night scares me. In the Nem csak dark, téged. I can feel all the harm I've caused. It's getting closer with each step. Akkor miért I nem feel it fekszel le brushing inkább up against aludni? me like a cold wind. I hurt Martha. The closer I get to the lake, the more certain I am of this. How could it not be? I killed her to steal the love that everyone felt for her but didn't feel for me. How could I have done such a thing? Ezekre tudsz fotót csinálni. Viszont lehet, hogy így most már tudsz Mártáról is csinálni, hogy itt van a kezedben a lámpa. Valaki magyarázott, és én megijedtem. Mi az Isten baja van ennek a játéknak? Csak egy fotót akarok. Meneküljünk innen. Mi? Valaki? De csinálj fotót róla, nem? Igen, csak hogy én megijedtem most már, hogy valaki elkezdett nekem valami furcsa nyelven beszélni. Nem látom. És ott ez... Így. Nem. Fotós vagyok, tudom, hogy mi a jó szög. Ott van. És itt ez... Amit jobb... Mikor jobbra-balra kell ott mozgatni, az inclination. Subject potential. Rotation, height és inclination. Az nem lehet a... Kibe kapcsolod a vakut, vagy mi az? Flash-t. Ja nem, az csak... Tudom pörgetni is. Jó. Nem, ez egy too dark, tehát... Hát egy nap így éjszaka közepén nem tudok ezzel mit csinálni, ez nem egy iPhone vagy egy új Samsung. Hát de azért vetted fel a vakut, mert elméletileg tudsz. Hát de nem csinál Vagy semmi. flashes. Amúgy se ide akarok jönni. Ott. Tudák. Azt mondja, túl sötét van, akkor ez még nem itt kell.
én is félek, és én is úgy érzem. Megtalálni, nem tudsz semmit csinálni. Nem, mert hiába van itt ez a kamera, vagy kamera. Hát felvettem a vakut. A vakut én nem tudom bekapcsolni. Még semmiről találtam egy náci tiszt kalapot, sapkát. Azt kéne lefotózni, aztán... Expozét tudom állítani. Ennyire. Ó. Viszont most már nem mondja egy... Aha. Tehát akkor nem. Akkor tudod állítani. De most autofókusz vagyok, várjál. Most már too dark. Mert ez autofókusz legyen. Hát itt szerintem, mivel olaszoknál vagyunk, eléggé nagy az esély, hogy... Ja, a fókuszt azt itt tudod állítani. Hogy... Too dark. Nem? Még too dark. Huh? German soldiers. Daddy ordered patrols to be carried out near the house, but how could they have lost a helmet? God only knows. Hát most csak kimegyek a patakra, ami tó. Nem tudom, hogy tó, mert az nem folyik. Ide messze van az a tó. Na mindegy. Nem lehet ezt nappal végig sétálni ebbe a kicseszett erdőbe. És mi az Isten világított? Nem baj. Nem hiába nem engednek le a szüleim ide. Pláne nem éjszaka kellős közepén. Jó, siessünk inkább. Nem félek, nem félek. Nem félek, nem félek. Nem. Démonok, menjetek innen. Találkozódáshoz érkeztünk. Oh no! Damn lamp! Luckily I still have my lighter with me. Az égágyon meg Márta! Mit sétálsz te itt, amikor ott kéne feküdnöd fenn? Biztos, hogy erre? Szoszó. Hát igen, mondjuk igen. The cameras are somewhere around here. Viszont itt kezdtünk. Igen. Sőt, itt nem is kell másik kamera, mert itt a kamera. Belenézel és ott lesz Márta. Hát ez hagyhatna egyedül, vagy én hagytam. 2 cameras left. Two kamera lett. Ilyen jól megy ennek a családnak? Hogy csak itt kit hagyják az erdőbe? Basszus. One more camera to collect. Mondjuk... Az mi az? Csak egy kamera. Hogy mi az a vörös? A shred of fabric here in the Hát How strange. Let's take a photo of it and leave it where it is. That's it. Maradjunk ennyibe, hogy We've got them all. az... These films are going to kiverni a help me understand biztosítékot. what happened. Na Now jó. I should rush home to develop them. Annyira tetszett, hogy úgy gondolok, hogy lefotózlak. Mit szólsz? Sose volt még neked ilyen jó.
Jó, csak a fókuszt kell állítanod. How could it have ended up here? It looks familiar. Kell fel a nap. De jól néz ki. Menjünk ki. Ja, most már csak ezen kell. Most már csak készíteni kell Mártára egy fotót. Meg még ott volt valami newspaper-es feladat. Hát de az nem hiszem, hogy kint van az erdőben. Ó. Oh. De hát Márta se kint van az erdőben elméletileg. Én nem láttam itt senkit most már. Inkább azt ignorálom, nem történt semmi. Én egyedül sétáltam az erdőbe. Semmi gond nem volt. Átlagos séta. Julia. Julia. Mondom, hogy mi van. Isten, már nincs arca. annak már nincs arca, Judit, nem mondj ilyeneket. Megvalósul. Engedd. Fut. Merre? Fut, nem jó, ott egy gaj, ott egy... Azaz, megvan, akkor erre. Oké, megvan. Ja, hogy ilyenkor visszadom? Ez az R2 volt, amit megnyomtam mi? Azám, babám, azám. Hopp, L1. Jó. Csak azért is erre. Melyiket nyomjam? Tökömét kell kimenni egyedül ebbe a cseszett erdőbe. Nem is erre jöttem. Mi ez a lövészárok itt? De furcsa hangom van. Hát bementél a pokolba. Faszom! Nem erre akartam jönni! Én csak képet akartam készíteni a testvéremről, amikor... Haló. Koponyák. Annak én is jobban örülnék, elhiheted. Neked is jobb lenne, meg nekem is. Ja, és elértünk oda, ahol akartam, csak most már zárt koporsós itt a történet. Ott van, ahol... Terhes lett. Most ez... Nem az én problémáim, Mártáé, vagy Giuliáé, vagy... Hát, az élet utat tör magának. De hogy ő terhes lett? Megéli. Hát... Én futnék a problémáim elől, csak... Oh, yet another nightmare.
Várjál, mi van ott She entered my alattam? dreams once more. De várjál, lábam között miért Maybe van she vér? wants to talk to me. Vagy az vér? What am I saying? Fairy tales coming true. Nem vagyok nő, But I csak feel- ez probléma szerintem, hogy így No, ülhetek these are the fel. thoughts of a crazy person, and I'm not crazy. Nézzél már a lábad közé, vagy... Ez nem normális. Akkor ez a terhesség, ez Damn valódi it, what's volt. all this blood? I'm not due yet, and there's a lot more than usual. What's happening to me? Am I going to be joining Martha sooner than I thought? I have to wash up and do what needs to be done. Hamar I'm sick, I találkozok have már, little te vagy time. gondoltam. És The miért van truth feje lefelé a hurts me. képe? It must És be ez az a hidden kép, within amit those rolls. csináltunk, vagy csináltál ugye a tripoddal. New chapter, the woods. Ez egy picit így beteg. Hát, én se. Legyél fel ruhát. Hát ezt nem fürödni kéne, vagy valami? Hát mert nincs sok lehetőségem. Na, mit vegyek fel ma? Legyünk vagány bőrszerkóba, vagy nem hasonló, olyanikbe, vagy világosak, vagy Igazából bőrösek. árofajt engedben egy... De nem tudom, hogy keltem fel ma. Én inkább ezt veszem fel. What am I thinking? I would stain my clothes with blood. Erről beszéltem! Jó, akkor menjünk fürödni. Megátkozta, ja, vagy valami ráment, de ez szerintem, ez nem azok a problémák, hanem inkább tényleg az, hogy gyereket láttunk is, az elvetélt, ja, hú, de jó. Nem is, hogy annyira plátos. Na. Ja, hogy még ilyenetek is van. Ne haragudjál meg. De jó megy. Fancy. That's better. But I still don't understand all of that blood. That's never happened to me before. But I'm not going to tell my doctor. Hát nagy lány lettél. Otherwise, he'll make me stay in bed and rest. Jó, az Zenit azt bekapcsolták legalább. Viszont attól függetlenül ezt az ájnemit, azt nem kéne valamit csinálni, mint itt hagyni? Na, akkor még mindig ezt szeretném This felvenni. dress is only for special occasions. Akkor nem. Fehéret. Én megnézem magam a tükörbe. Az minden? Jó. Semmi. Semmi. Na, ezt is vegyük magunkra. Most tudsz képet készíteni Mártáról, vagy az már It's elmúlt? very rude, but I could pick up the phone and listen to their conversation. How are you doing today, Rennie? I'm worried, Father. Very worried. We found more partisan tracks in the woods, right next to the house. That Plapo, I suspect he may be involved in the death of... No, please don't say that. It's not possible. I know the boy and I don't... Father, anything is possible in these dark times. Anything. Hát azért minden nem történhet meg, például az, hogy basszus Mártát látom ott a patak partján, ami tó. Terribly scared. Julia always used to say that. Yeah, sure, she used to say they were just friends, but you know too, right? Friends are not supposed to... Itt vannak a telefonszámok legalább. Or are they? But anyway, you're defending them both. You, my Aki husband, füvet nyír. even the nanny who Hát vagy alapján. is a good woman. Ezek drónok lesznek. Ismerem a drónok hangját 44-ből. Ilyenek voltak. Ez még a 10-es drón. Things. I hope you're able to survive. Of course, I keep them safe in my room. Anyway, you must forgive me, Father. I have to go. They've come to pick me up. Have a good day. You too. Lapo's involved in Martha's death. My mother is losing her mind again. How could anyone even imagine such nonsense? And Don Attilio, he is a great friend, but what a weird view.
Those cards are just a game, but most importantly, they're mine. Why on earth did they take them from me? For the safety of citizens. From this moment on, it is forbidden for anyone to leave their homes and walk the streets of San Cassiano. All windows, including cellars, house entrances, and doorways, must remain closed night and day. The population are advised to stay in their cellars, or where these do Hát not egy kicsit. exist, churches and other large buildings. The patrols of German armed forces have orders to shoot at people who are on the Micsoda, a németek lelőnek, mint... ground looking out of their windows. I shall repeat for clarity. New ordinance for the safety of citizens. Hát jó, csak nem tudom, hogy miért akart Márta lenni. Jó, kimegyünk, lelőnek, jó. De még jobban járunk, hogyha kimegyünk és lelőnek. Ezt mindjárt elolvassuk. Where these do not exist, churches and other large Nem buildings. tudok valami jobb zenére Patrols of kapcsolni. German armed forces have orders to shoot at people who are on the Valószínűleg street megvan még, hogy or csinálják who are found terőképet. looking out of their windows. Hát ez tökéletes kép. It would be nice to have you always by my side. Viszont most Even if hívd it's elő just az a összes picture. képet, amit csináltál. Nekem nem volna, hogy csinálja. Hol volt a napilap? Először azt akarom megnézni, aztán utána előhívni a képet. Jó. The superior commander of the German Federal Armed Forces Igen, announces, akkor lett vége. 1. Whoever is in possession of weapons or explosives not reported to the German headquarters will be shot. 2. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without reporting them will be shot. Italian workers in Germany. Oké. Akkor menjünk le a pincébe, ami nem itt van. Pörgök, forgok, mindjárt meg lesz a pince. De jó cangák! Ezt nem kéne már szerencsétlent eltemetni? Hát nem, hát megvan az, hogy miért bolyong basszus folyamatosan a szerencsétlen lelkek kint az erdőbe. Hát így sose kerül örök nyugalomra. Szerintem. Ott hagyjuk rohadni, mert bocsánat, mármint a testét, nem pedig... Achtung, Achtung! Eltűnt egy német kisfiú. I have to be careful and keep the volume down as I listen. I must go unnoticed. I am meant to be deaf after all. Ready? Julia! You Találjon meg téged! Sure, Daddy. I'm good to start. I've already started recording. Oh, no, my voice will sound awful. No way, come on. Didn't you want to study singing anyway? No, I was young and stupid when I said that. Okay. Olaszok? Németországból jöttek és angolul beszélnek. Oh, how nice. It's the rehearsal for last Igen, week's igen, concert. herceg lépdelt itt. I never heard the recording. But I was right, my voice Te is hogy van a kutyus? Voltál már nála? cannot be called singing. Anyway, it's time I Meglátogattad őt? developed these film roles. I can't wait Legújabb, any legjobb longer. barátnőt? I wish I could just stop time. Ja. Hívjuk These elő a... images could change everything. I cannot bear the fact that I may have hurt Martha. I would rather die. Damn my head and these memory lapses. It's such a pain not remembering. It's like getting lost inside yourself.
Na, helyes, helyes. Akkor örült neked. Szerintem ez. Szerintem az kicsoda. I can't develop the photo like this. Azt csinálom. Ez az. Úgy érzem, hogy fotós leszek. Here I was running toward the pier, just as I remember. Viszont akkor az összes képet ki kell. Elő kell. Ja. Az összes Csinálom, képet ki kell csinálom. nyomtasd. Csinálom. Én vagyok a előhívó doboz. De mondjuk szerintem teljesen korhű. Magák ezek a lencsékkel, a gépekkel, meg maga az, hogy ez ugyanaz a kép. Hát csak ez érdekesebb, nem? Az jó volt pedig úgy. Itt a sztár a képen I szerintem. can't develop the photo like this. Mi bajod van? Fókusz az jó, a position nem jó. Szerintem kicsit mondj is ki, vagy nem tudom. Gondolkodom még. Hát úgyis a lényeget akartam. Csak találnám a tök... Na. Elrontottam. Pedig aztán ez egy tökéletes kép lett volna. Ja. Ez lesz itt a... De nehéz behúzni. Tökéletes. Explozív. Viszont hol van az a kép, amit Mártának az arcáról, Mártáról csináltanak a borsóban? Hát még pörgetni kell szerintem. Ja? Hogy hívják ezt a folyadékot, amivel ezt belerakom? Nem hiszem, hogy víz. Desztillált víz. Yes, I've undressed and I'm about to dive in. This matches my memory. Ez volt a második kép. És elméletileg 3-nak kéne lenni már, hogy 3 kamera volt, nem? Amit összeszedtünk. Na. Jó, hogy végtelen papírunk van. Megvolt. Ez biztos, hogy nem volt. Ezt tudni, igen.
Csak beraknám a karikát a helyére. Tökéletes. Megjegyeztem, hogy 3 katt, és akkor utána ki lehet venni a képet. Mi van akkor, hogyha most elrontom? Nem fogom. Újra kell csinálni. Tényleg? Ah. Ja, akkor maga negatív az nem megy el. Erre vetítem ki. Jogos, jogos. I'm carrying Martha to shore. I'm trying to save her. My memories, although fuzzy, do match reality. Jó, mondjuk valószínűleg feel a sokkot little kapott a better. csaj. Now I can find out who really hurt Martha. Maybe I should meet with the White Lady. She might be able to tell me something. Is this crazy talk? Persze találkozunk. Yes, definitely. But Azért találkoztam tegnap este. maybe you Igen. have to be a Mártával little én találkoztam crazy to tegnap get anything este. done. Na akkor elméletileg kéne lenni még egy képnek, nem? A halott tesóról, viszont hogy attól függ, hogy melyik kamerát nézzük. Na, hogy? Mi történt? Túlságosan megterhelő, fárasztó? Mondjuk elhiszem, amit csinálsz a héten. Azért az eléggé sok. Csináld. A photograph is both the present and the past, like a dead body. I don't know what I'm expecting. Maybe it's silly to think you can capture the soul of someone who has died. Ja, vagy valami furcsát válasz, hogy legyen a fotó. Figyelj, én amikor kimentem a patakhoz, ami a tó, láttam furcsát. Én láttam furcsát. Futottam furcsa elő. Her face can't tell me anything anymore. I know that really. Her lack of expression scares me. I don't even know whether to keep this blank photo with me or just throw it away. Hát, ezeket a dolgokat szerintem nem én fogom megnézni, hanem Leventének fogom átadni. Egy pici szünet, és folytatjuk tovább. Ne menjetek sehova.
Na, folytatjuk is akkor a Mártát. Akkor... igen. Ó, az viszont az nem jó. És akkor ezért azt mondtad, hogy akkor itt a vége? It might be on the table. Tehát akkor biztos, hogy el kell olvasnunk most ugye újra az újságot. Ami fönt van az asztalon, szerintem az lesz az. Aha. Te? Csak a kérdés, hogy itt plusz hír van. Aha, van. Italian workers in Germany. The following rules are in place for workers who voluntarily work in Germany. A commitment of a maximum period of 1 year before returning to Italy. Jó, hát ezt The superior commander of the German Federal Armed Forces announces 1. Ja, mert hogy ez már Whoever is in 44 possession of weapons or július explosives not 19-i reported to the hír. German headquarters will be shot. 2. Whoever harbors bandits and or protects them and provides them with clothing and or weapons will be shot. 3. Whoever is aware of the existence of any rebel groups or even lone rebels without reporting them will be shot. War Igen, ez rages on azért the Eastern közeledik Front. szerintem a második An attack világháborúnak a launched by the végéhez, ugye Soviets after 45-ben hours ért of vége. carnage. The Viszont fight napra on this pontosan front már has been going on for a long time. tudom, hogy kaptam egy kicsit 40. A 48, vagy bocsánat, 45. május 8-án ért véget akkor a világháború. Fighting in Normandy. Victorious Germanic Akkor igen, tehát ez counterattack on the road from 44-nek Perriers to júliusa, az Carentan. azért közelített már nagyon a Reconquered végéhez. north of Saint-Lô. Fighting in Many Normandy, US losses Normandy, caused by the partra flying szállás, bomb és akkor action. szerintem itt körül lehetett. Aha. Tehát akkor most már úgy vagy vele, hogy megvan elég ember. Itt majd milyen tében. Meg tényleg akkor így szabad hétvégéid is lesznek, vagy hát több. Jó. Akkor ezek megvannak. It might be on the table. Aha, szerintem ez több üzés, mert elolvastuk most már akkor 18-et, 19-ét is, és akkor aha, tehát akkor a szülőknek a szobájában kell, hogy keressük először a tarotkártyákat. General Edict K. New rules on curfew and women's behavior. German command of S. Vincenzo Attori. Telephone number 1185. So telephone number 1185. Akkor lehet, hogy 25 ISO film. When the sun is high in the sky, it's perfect. lehet, hogy fel kéne hívni azt a telefonszámot. Nets for catching butterflies, poor creatures. I had so much fun with them. Na, legalább akkor lesz Herberton nyugodt again. vasárnapjaid I feel lesznek. like these pills do nothing other than agitate her. Elméletileg még itt fönkereshetjük. Aha. Itt vannak is tudszok. Dear Mother, this is hard, but I have something to tell you. I found out that Julia is pregnant. Go to the lake tomorrow morning at 7 and watch her as she bathes. You'll see that her tummy is growing. Martha. What?
I'm not pregnant. Why is everything becoming even more confusing? I'm searching for an explanation, but instead I'm left with more questions. Most akkor... Ez a többszemű skizofrénia? Már több személyiséggel lenne? Vagy... És ő írta, csak nem... Here are Nem my tudja, hogy cards. ő írta, vagy... Nanny and I always used to play with mutogathattak them. a lányok. She would predict my future and I Vagy pretended to ikrek. predict Viszont hers. akkor így The értelmetlen, future hogy was miért always good for láttunk everyone. babát, Maybe when she ugyebár read a them, halott she saw my testben, true és future that akkor she hid from me. nekünk most Or more vetéltünk el likely, reggel, these tehát hogy akkor cards are közünk van, actually vagy just a pedig stupid game to ketten reassure and egyet Hát akkor deceive vagyunk tizen... valamilyen szinten. Hát, szerintem inkább az, Deceiving de... oneself is sometimes 18-án... necessary. Ugye még How nem can we voltunk live happily terhesek. otherwise? Tehát, hogy az nem lehet, hogy ma vetéltünk el, vagy nem tudom. Hát akkor Márta volt az, és akkor Márta mutogatott Giuliára. Romola, Viszont 15th of July 1944. Dear Mrs. Irene, I'm writing to let you know that all is well here at the Kezd villa. bonyolódni a sztori Thank you akkor. for being so considerate and caring. I apologize for the simplicity of the housing you were Hogy most forced to tényleg itt live hogy in. is vannak ezek a I also locked testvériségek. the room where the little Vagy a one used to testvérek, stay hogy as most ez requested. egy ember, I've két left you the ember, key. vagy, It is the one with the pink key vagy ring. most tényleg az egyik Try meghalt. to stay safe. Vagy ha valaki Best lent van, akkor valaki regards, biztos, hogy Nanny. meghalt. hát valaki biztos Why meghalt. on earth did Mummy Mert have azért that azt door csak nem locked? képzeljük It oda, was hogy my ott room. van egy hulla. What is she trying to hide? Igen. She leaves them everywhere. I think she's having too many and too often. Jó. The White Lady, go to the lake, jó? Things to do. Aha. Vagy valaki Mártának a nevében megírta ezt a levelet. Ezt mondjuk, hát, az is lehet egyébként, hogy van egy harmadik tesó, akiről senki nem tud, de az itt a második világháború nagyon furcsa lenne, nem? Tehát ott nem az volt még az, hogy titokban ment el az apa. Mi? Hát, hogy van egy harmadik tesó, akiről senki nem tud, mert ha Ja, van egy hát harmadik az- tesó, akkor is, hogyha anyától van, akkor arról mindenki tud. Viszont azért szerintem ott még nem ez volt, hogy... Jó, de itt a harmadik tesó, a harmadik ikerre gondolt, tehát akkor az egyértelmű. Hát csak azt mondom, hogy az kiderült volna, igen. De ezt mondom, hogy ha apa véletlenül félre járkált, az még lehet esetleg egy olyan, de talán ebben az időszakban annyira nem volt ez jellemző. Hát jellemző volt, de igazából nem volt sok. Ez így nincs köze, ez így szerintem ez feleslegesen variálódás, hogy Aha. Jó, itt ezzel tényleg nem az, hogy tudom, ikrek, és szerintem így, hogy a testük valamilyen szinten ikrekre lehet úgy tekinteni, azt, hogy érzik egymást, azt, hogy mit csinálnak, mi történik. Aha. És akkor, hogy lehet, hogy akkor a Márta volt terhes, viszont, hogy te There is are more and keresztül more mész weapons rajta. around, and everyone is scared after what happened. This is Mummy's jewellery. She wears them every day, even though Daddy says it's impractical and dangerous to show signs of wealth these days. As usual, she doesn't want to listen to reason and ends up arguing with Daddy until he goes to play war, as she says. Mármint, hogy Márta volt a terhes, azt mondod most, Judit? Szerintem is. Lehet, csak hogy miért mutatnának egymásra a tesók, de teljesen benne Miért van. vetted fel a személyazonosságát? Hát az is igaz, de ott ugye azt elmondta, hogy már nem szólalt meg abban az időben, mondjuk azt, hogy utólag miért nem szólt, hogy nem én vagyok Márta, meg tényleg az, hogyha most azt nézed, a szülőknek elmentek fel kéne, hogy ismerjék, hogy melyik a saját gyerekük, de ja, tarot card. Shuffle. Azt megkeverted. Atyaisten. Aha. A világ. The world.
Viszont akkor itt a csávóka is lehet, akiről mindig beszéltek, csak most nem jut eszembe, Lando vagy kicsoda. Ja. Nézzük őt. The end of a relationship. It's very clear, but my plans will be successful. I only need to know what these plans are. Jó, és akkor ennyi volt a tarot card. Autosave. Only one Aha, divination ezzel nem per tudok, jó. day. Oké. Jó, a tarot cardot azt megcsináltuk, akkor el kéne menni oda. Ezzel nem tudok mit csinálni. Happy room. The pink earring attached. Itt valami rózsaszín láncot kéne keresni. Egy rózsaszín keychain, ugye? Keyring. Mit Igen. olvastál volna ki? Igen, egyébként tényleg nem feltétlenül erre utalt, de tényleg te mit olvastál ki? Nézzük a kép. Mondjuk az ott akár lehet egy gyerek is a hasban, aki ki akar törni. Hát igen, csak hogy azt kell majd, hogyha telnek a napok, festődik-e tovább a kép. Ja. Ja. Na jó, akkor szerintem én most azt mondanám, hogy megint le kell menni a tóhoz, ugye? Viszont itt kaptunk itt egy telefonszámot, de azt akkor most nem tudjuk felhívni egyelőre. Hol van? Hát ez... Jó, ezt nem fogom megkeresni. Akkor menjünk a tóhoz, mert más nem tudunk egyelőre. Mert a saját szobánknak a kulcsát nem tudjuk kinyitni a keyringgel. Nem tudjuk, hogy hol van a keyring. Igen, a terhesség az valószínűleg nem. Azért gondolom, hogy ott az a elbetűs csóka lehetett az, akiről itt mindig beszéltek. Hogy őt hozták össze a Mártával. A kis huncut. Igen. Ez a nem tudom, Lando vagy Lerno, vagy hogy hívták. This is the center of our farm, but since we moved here, it hasn't worked like it used to. Ez Security viszont nem volt matters, neked Daddy kinyitva, says. ugye? Vagy? Nem volt nyitva. A tripod is necessary to take photos with the long exposures. Ó, találtunk egy másik tripodot. These workbenches fascinate me. I would love to learn carpentry. This is where Nanny's husband made my dolls. Hát kiderül. Hogy most tényleg mi van. Ja várjál, nem, ez a pince. Nekem zárva volt az ajtó. Aha. Kifelé. Csak hogy ez a pince. Aha. Viszont akkor ez itt... Jó, most már ez itt van. Akkor ígyunk. Aztán meglátjuk, mi lesz volna. Igen. Teherbe esett, aztán elvetélt. Hát csak hogy neki saját magának is meglepődés volt, ugye, hogy ő esett teherbe, tehát hogy arról valakinek tudnia kellett volna, hogy valaki teherbe esett, de mintha úgy tűnne, hogy senki nem tud semmiről. Hát, hogyha ami történt volna, az Mártával történt, ugye? Tehát a szexuális élete az valószínűleg neki volt aktívabb. Tehát Hát igen. Jó. Ja, viszont most már én is egyre többet futok, most már én is érzem a kontrolleren azt, hogy jobban, hogy fut. És ez tényleg komoly. Vagy komoly, hát... igen, melyik lába lép. Igen, érződik, tehát hogy ez... Érződik a next gen. Vagy hogy mondják. Oké.
Nekünk itt balra kell elmennünk. Reméljük azért nagyon nappal nem fognak ilyen idegenek szólongatni, meg Márta itt megjelenni, vagy így valami, mert... Majd nekem este. Majd neked este, igen. Persze egyébként benne van, de nem gondolnám, hogy Márta és Júlia olyan, de ezt a idő el fogja dönteni meg a sztoria, hogyha... Hát itt valami történik. Ezek németek. Aha. Hey! Los geht's! Hier lang! Nem, azok a németek. Oh. Hey! Vorwärts! Hier! Sie sind da lang! Verdammt! Los! Laufen! Már csak a MP44-ből, vagy mivel? MP4-ből kiindulva, nem? What is going on here? Hát meg azt, hogy németül beszéltek, de az is sokat számít. Na jó, de lehet, hogy azt, hogy mind a kettő Hogy német. Igen. Csak a német fegyverből kiindulva. The gunfight in the woods. Jó. Aha, oda kell menni. Ja, csak óvatosan azért mondom, hogy semmi hirtelen mozdulat, meg semmi. Jó. Itt volt egy fal. Itt is egy fal van. Igen, igen. De hál' Istennek a szellemeket azt a Tomi szokta megkapni, mert ő valamiért jobban szereti a szellemeket, mint én. Meg a bugokat. Meg a bugokat, ja. Oké. Így látszik, hogy vannak itt rejtett falak. Azt valaki kapta. Sonnato. Ez a Bella Ciao. Ezt tudta, hogy a Bella Ciao. Aki ismeri. Szerintem. Oh, Bella Ciao. Jó, ezt hallgassuk egy picit. Hát ő valamit nagyon kapott. Oh God, please no. Ő a lapó. Oh, my dear friend. Azt hittem Günther. What have they done to you? Igen, a Tominak ez a sorsa. Viszont akkor nem Lapó csinálta a dolgokat. Mert most, hát mert ő volt a Lapó elméletileg. Hát de nem nála Your csinálta, hanem handkerchief was the Mártánál. symbol of what Ja, you ez is believed in. At least that is left of you. És felvette, mint bandana. Mondjuk egyébként a Bella Ciao visszatérve az olasz, tehát... Dear Julia, Vegyél tejet, are you kenyeret. surprised that I Téli reversed this szalámit, to meg you and I don't ágyból. think you're dead? Everyone calls you Martha now, right? I know you too well. Várjál? I can never understand why no one else can ever tell you apart. Not even your own mother and De father. várjál, Martha is gone and I cannot Aha, ő reconcile tudja, myself. ő tudja. Mi az is? Du hast ein Mädchen erschossen, du Idiot. Scheiße, scheiße, scheiße! Was machen wir jetzt? Sieh mal, was sie um ihren Hals hat. Sie ist eine von ihnen. Es musste getan werden. Sie ist die Tochter von General Erich K., du verdammter Trottel. Sie war die Freundin von diesem armen Kerl. Oh, verdammt, jetzt sind wir wirklich am Arsch. Scheiße. Lass uns abhauen. Aber sie lebt noch. Sie liegt im Sterben. Siehst du, wo du sie getroffen hast? Sie ist bestimmt schon tot.
Wir müssen jetzt abhauen, sonst sind wir auch bald tot. I'm dying, I thought. But strangely enough, I wasn't afraid. In fact, I was almost relieved. When I returned, I found myself once again in the midst of a bad dream. One whose meaning I did not understand. Igen, igen, a futártábornok. Várjál már, Márta. Come. Nem. Akkor Márta. Come. Nem, I give you back. Your identity. Your destiny. Akkor Márta. I give you back. Your appearance. Kinézetedet visszaadom. I give you back your appearance. Mert hogy most mi is meghaltunk. I give you back your appearance. De most miért van a tó mellett? I give you back your appearance. Igen, Márta a faszia mellett, akivel összejöttek és gyerek lett. És visszarakja az arcát. I give you back your appearance. I give you back. De most akkor elméletek mind a két tesó meghalt. I give Mi you nem, back. mi csak haldoklunk. Ja. I give you back your appearance. I give you back your appearance. Na, Megpé. pay. Akkor now I see. Pillanat, now I see. Viszont ha visszaadtam, akkor with my eyes. James. Now I see with my eyes. Igen. Nekem ez a sorsom. Vissza! Now I see. Now I see. Márta viszi magával Lupót, Lepó, nem tudom, hogy hívják. És viszont az a kérdés tényleg, hogy mi történt. Már mindegy, jó katona volt. De nem, hogy velünk mi történt. Hát lelőttek. Friccek. Ez becrashelte a játékot. Jó, most a kérdés, hogy hol volt a szép. Halálod után, vagy nem, a sebzésed után. Fasza. Most nem tudom, hogy ez olyan játék egyébként, hogy tehát hogy tudunk dönteni, vagy nem. Igazából csak egy út van, már visszadob. egy scriptelt út van. Na jó, csak hogy az elején azt mondom neki, hogy nem IC, hanem nem tudom. Akkor visszadob. Aha. Nem azt a mondatot rakod ki, amit akar. Hát igen, amikor elrontod a... Vagyis nem arra mész, amerre akarja a játékot. Igen. Jó. Hál' Istennek itt volt a mentés. Ez, hogy Márta elviszi Lipót. Lepót. Ad neki egy puszit. Igen. A cipőjét ott hagyja azért. Milyen rendes. Ez egy jó lehet bárkinek. Valószínűleg neki már úgyse kell, úgyse de. És tudjuk, hogy hol a lába.
Jó. Jó, ő a Grim Reaper. Two sisters were destined to die. Julia, the first sister, and Martha, the second. On Julia's day of departing, identical twins stood before me, impossible to tell apart. They questioned my presence, since they were still so young. Viszont ahogy beszél, ő tényleg a Grim Reaper. Julia must come with me, I demanded. But they both claimed to be Martha. I explained that Martha's fate was soon to be the same, and their games were useless. I didn't have time for it. The war was keeping me busy. But they didn't concede, and instead kept insisting. Can we follow you together? No, impossible. Are you sure Martha will die too? Nothing is certain in wartime. What if the wrong person went with you? Then you would have cheated death. One would die unjustly, and the other would simply be delaying her fate. They discussed amongst themselves, then hugged before one of them came forward. She stared in a determined, almost threatening manner. I guessed it was Martha sacrificing herself, giving more time to her sister. But I stayed silent, not to reveal their failed deception. No one lies to the face of their own death. So I asked how their choice was reached. We drew lots by throwing a medallion, she said quietly. They had trusted in fate. Oh, how naive they were. They knew fate plays by its own rules, which is true, but it is also my ally. Fate never would have allowed the wrong girl to follow me. In that case, my work was done. She must have been Julia. However, little to my knowledge at the time, that blasted medallion had the same name engraved on both sides. Martha's. So, my first assumption was correct. They were too damned smart, and had fooled both fate and me. Yeah. One thing is for sure. I'll put things back where they belong. I will correct my ignorance and give fate back its blindfold. Viszont akkor valakit visszahoz a halál, és azt mondja, hogy correct my mistake. Viszont akkor Márta, ahogy hallottam, Mártának nem kellett volna meghalnia? Vagy azt mondta, hogy mind a két oldalon Márta volt a medálnak. Damn, this hurts so bad. I can hardly breathe. De nem, mert megint a Márta oldalon vagyunk. Az már mindegy. Hát na jó, csak hogy most Márta jött vissza, vagy ugyanúgy Julia Minden jött esetben vissza, Márta aki... fog visszajönni. Micsoda? Minden esetben Márta jön vissza, csak a személyed nem biztos, hogy az. Mert vagy te lettél Márta, vagy pedig Márta. Hát na... Tehát mindenféleképpen ezzel az oldalon fogsz felkelni. Az oké, csak hogy most valójában Márta jött vissza, vagy Julia jött vissza, aki Mártának adja ki magát. A Julia, akinek Mártának adja ki magát, már lőtt a hasba lőtt pólója. Nem is azt a ruhát vettem fel. Nem, tényleg nem. Egy fehéret vettél fel, ugye? Ja, most temetés van. Most temetjük Mártát? Juliet. I would like to spend a moment with my sister, just me and her alone, before people arrive for the funeral and then take her. Looks like Mother has been here all night with me, or rather, with Martha. She even left her medication behind. She can't live without that now. Aha, és most július 20-a van már. Igen, Julia jött vissza. Julia. Igen. The butterfly collection that Daddy made for me. Miért akarod, hogyha felkezd halottakat látni? És hiába bogarak, de azok döglött bogarak. De egész ház tele van. No, my bag is not here. My diary.
Alábbi's letter. How is she? How is my daughter? Please, doctor. Please give me good news. It's a miracle she's alive, Eric, but she will be all right. The bullet passed right by her heart and exited her chest. Unbelievably, it missed her lungs, spine, and heart. She could have been paralyzed or died. But thankfully, she's fine. I examined her thoroughly. She didn't even lose that much blood. She was lucky. And you were lucky, so to speak. She was lucky that my wife went for a walk in the woods. Otherwise, she would have bled to death, yes. I don't know what to say. All of this. It's too much. So much death and suffering. Nothing more. Don't worry, Eric. She's young, so she'll recover quickly. I'll be here all day anyway. Thank you, Doctor, for everything. Do you mind coming with me to pick my wife up from the cemetery? The funeral will start soon in the chapel. Of course not. Lead the way. Tehát lassan kezdődik a temetés. With all of these preparations for the funeral. És meg kell várni, amíg elmennek. It's a way of coping. Hát ez a varjú az nem volt túl baráti. She is a woman who has suffered so much. Figyelj, ezekben vannak zárva szerencsére, meg azért pillangók. Tehát a pillangók csak nem húsevő rovar zombikként jönnek vissza. Hát, hogyha már zombik. Meg be vannak zárva. Bár még a Resident Evil-ekben is voltak. Bezárt dolgok, amik kijöttek. Igen. Na jó, nézzük csak mik vannak. Túl sok a feladat. Jó, itt most nem tudunk semmit csinálni. Na jó, aztán oké. Ezzel se tudunk mit csinálni. Find the keys, ez más, ezzel se tudunk. Find the bag, lapose letter. Say goodbye to my sister. Pillangók szeretik a vért. Hát... Reméljük, ezek nem olyan pillangók. There's my bag. Thank God. Pillangók vannak azon a Balatonon, basz. Let's hope Alábbi's letter is Durva in there. pillangók vannak a Balatonon, akik szeretik a vért. Igen. Nem a szúnyogokkal kevered őket? Jó reggel. In La Romola, and once again General K's family has come under fire. Now it is the life of her sister, Martha, that is in danger. The blow from the gun shot July 19th. It is only by the grace of God that the girl is Picit alive. belebagolt a An falba. anti-fascist political motive appears to be the only reason behind the Nézzük cowardly lapónak a act. levelét. The New Zealand troops are advancing slowly. Dear Julia, are you surprised that I've addressed this to you and don't think Na, you're dead? itt mondtam azt, hogy ő tudja. Everyone calls you Martha now, right? I know Ő you volt too ott well. elméletileg, I akik can never a understand why no one else Micsoda? can ever tell Ő you volt ott apart. a másik oldalon, Not hogy a even gyerek your own megfogad. mother and Tehát father. Hát jó, csak Martha az is oké, hogy gone, megfogad, and csak I azt cannot tudja, hogy reconcile myself to that fact. Márta vagy I Julia have to stay Márta. hidden, and sadly I can't run to you. Even if I would love nothing more than to hold you Mert attól, hogy tight ő volt and ott, aki cry together. megfogant a csajnál, az No oké, words. de... Csak I tudja azt, hogy just want kivel to be volt close to együtt. you. Hát, hogyha a saját Can szüleire we nem meet in ismerik the fel... barn tonight? Mondjuk az is I igaz. will try my best to be there around midnight. Don't be alarmed, but if things get ugly, please remember this number, 6934. He knew he was in serious danger, but what about the letter? I had it in my hand when the soldiers ran off. Az a baj, Mommy nem tudom, found te me, furcsa and dolgokat if ismersz she's read egyébként jó it, reggelt, if mert she hates that szomszédaid a now, now she zombikra must know who I hasonlítanak, am. körülötted No, ott she vagy a probably would Balatonnál, have vagy left me there bőrben, to nem die. tudom, a She'd pillangók rather is have no daughter than a vérvel wrong one. táplálkoznak, tehát Before I passed out, Furcsa, I must furcsa. have put it back in my bag. There is no other És az a explanation. legfurcsább, hogy ez mindig az. Ja, igen. Igen. Na várjál, tarotkárt, shuffle. Igen, na most elmehetek, akkor új fét lesz? Aha. Akkor most nézzünk téged. Ez a hold. Mondjuk én nem tudom, hogy ez a kártya ez hogy jön a holdhoz, de mindegy. Mondj egyet, melyiket választok. A negyediket.
Őt? Igen. Empress. Lehet. Ez utolsó meg legyen. Ő. High Priestess. I have to see beyond Az a ez a appearances. Moon Empress High There are Priestess az olyan those who betray me and speak ill of me, but someone will know how to ott is give me ilyen the High right Priestess, meg advice. minden volt. Volt minden. Jó. Oké, akkor a tarot kártyákat megnéztük. Jó. Say goodbye to your sister. Felöltöztünk. Jó. Ha mondjál, búcsút a tesónak. Igen, lehet. Na köszönjünk el akkor a tesótól. Vagyis hát nem I should pick igazából up the phone but remain silent. If I let the caller speak first, I'll find out who it is. És hol csak a telefon? Itt. Viszont ha fönn nincs senki, akkor ki az, aki beszél a telefonban megint? Oh, it's the nanny. I can confide in her. Nanny? Hello, it's me. What? Hello? Oh my lord. I must be dreaming or something. No, Nanny, you're not dreaming. It's really me, it's Julia. Viszont neki elmondja. Julia, my little sparrow. How wonderful. Sorry, but I thought you were dead. I saw you lying there dead. This brings me so much joy that actually you must explain to me, my little sparrow. What is happening? I told Nanny everything that had happened. She was sad for Martha, of course, but very happy at the same time. I was the one she had a special bond with. I explained to her that I wanted to try and meet the White Lady, even if I knew it was a silly idea. But she didn't think I was a fool. Quite the opposite. She explained to me what I should do in an attempt to meet her. It was complicated. I noted everything down carefully in my diary. Who knows? Maybe she did it only to keep me occupied, while deciding what to do with me and who to warn. I won't ever know, though, because that very same day, a bomb struck the villa and she died. They all died. We should have been in that house ourselves, but instead, poor Nanny. Mint Nanny meg is halt. Bye, Nanny. I love you. Nem. Még nem tudom, hogy a Nanny mennyire hogy csak így simán azt mondja, hogy oké, tök jól csináltad, hogy kiadtad magadat a tesódnak. Nem mondd el azt, hogy leírnak. Én sem mondom el. Ez kicsit olyan furcsa. Viszont nincs itt a... Martha was taken to the chapel for her funeral. I want to say goodbye to her alone before everyone arrives. Elköszönsz tőle, vagy holnap folytassuk? Elköszönök tőle egy 5 Jó. perc után. Akkor egy 5 perc szünet és folytatjuk, nem menjetek addig sehova.
Na hát itt vagyunk. Hát remélem, hogy nem lesz annyira ijesztő, de akkor még jobban megijednék, hogyha még sötét is lenne meg egyébként is. Akkor menjünk, búcsúzzunk el a testvértől. De nem erre. Ó, mehetünk bicalja? Nem áll. My bike. The wheel is deflated as usual. A bicycle pump will solve this. Ja. Le van eresztve a kereke. Ott a kápolna. De azért mert milyen már, hogy telik-e saját kápolnára. Oké. Ez egy üzenet? Mr. Madár. De biztos van jelentősége. Ez már... Nem szeretem a varjakat. Hát igen. Akkor azt a szerencsétlen csóri madarat. Neki jelentősége van, meg Poor kiemelte a little one. játék. He's dead. Poor little guy. His place is by Martha's side. Gyűjtöm a döglött állatokat. Mennek a pillangók mellé, hát nem? Hát most. Nanny always calls me Little Sparrow. This is the part of me that died with Martha. It'll be safe next to her. Akkor ő Sparrow. Az a fecske? Sparrow az a papagáj. Sparrow. Szerintem igen. Nem a fecske? Ja nem, Here, igen, Martha. igen. This is my heart. Carry it with you. Perot. Ja. I'm starting to understand how painful your condition must have been. Not being able to properly communicate with anyone is becoming increasingly difficult. I envied you. De majdnem. I did not see your suffering. Valami madár. I did not understand your courage. I miss you so much, Martha. I'm not worthy to dress in your clothes. De akkor miért hordod az ő ruháit? Akkor miért? Nem értem. Commune of San Casciano, Province Giulia. of Florence. Death certificate. From the Register of Death Certificates of this commune, number 174, part 3, series 12 of the year 1944. It is certified that on the day of the 16th of July of the year 1944, Julia Kay has died, resident of Villa Perchabaya, born in La Ramola. On the 26th of February 1923, the daughter of General Erich Kay and Irene Kay, Don Attilio D. will give the funeral, and the esteemed Mr. Alberto M., who will look after the burial in the cemetery of La Ramola. Telephone number 6537. The official state civil service. General Galeazzo T. Csak 10 FTT-t. Diary. Van egy-két telefonszám, akit fel lehet hívni. Keressük meg a pumpát. Azért na? Nem rosszabb írtok, ez még mindig. Na. El kell ismerni. Basszus. Igaz, hogy körülötte német katonák ólálkodhatnak, de... Jó, de azok mulandó dolgok. Ha lerombolják atombombával, ez is mulandó. Hát jó, ha atombombával, de hogyha megnézed, akkor a természet az adott. Tehát az, hogy most éppen kik futkosnak rajta, attól függetlenül. De tényleg szép.
Szóval lehet, hogy akkor telefonálhatnál egyet, nem? Hát, olvasok newspapert. Attempted murder in La Romola. After the murder of Julia Kay, today her twin sister is the victim of another attempted murder. The condition of the young girl, found by the German troops, is no cause for concern. The political motive behind this is becoming all the more clear. But that's not what happened. It's all wrong. Mummy was the one who found me. The German soldiers shot me. Best to stay quiet. No one ever believes the truth. Mondjuk az, hogy a halálot tényleg végzetek is misztéket, de attól függetlenül, hogy miért futkosunk. Mit? Az összes cikket el kell olvasni. Ja. Ez hogy eléggé hamar talpra álltam, nem? Even in Florence, the war is beginning to be felt. Supplies are starting to run out. Bread may only last a few more days. Prices are rising dramatically. Meat can now be found for 100 to 140 lira per kilo. The gas has been cut and there is no coal. The Battle of Tuscany. German operations in the Livorno area. Extremely violent fighting in the streets of the city. New ordinance ban on the use of bicycles. Over the last few days, cyclists have once again shot at members of the Italian armed forces and at civilians in the streets. The offenders will be punished in accordance with German martial law. Hát akkor nem fogom felfújni ezt a bicókereket. Ott maradjon, ahol van. Én szeretek veszélyesen élni. Hol a pumpa? Pincébe. Nem a konyhába. Ja, de ott telefonálni tudsz, számokat hívni, nem? Konyhába? Nem, ott ahol Márta volt eddig. Ott volt telefon. Igen. Itt. Neked kell kiválasztani a számokat. Öt. 3. 4. Hívjuk fel a temetőt. I may have made a mistake, but I can try again. Az nem 4-es, az 1-es. Jó. 6. 5. 3. 1. I should try again. Akkor az 26, 5, 3, 7. 7-es. Köszönöm. 7-es, oké. Hát adjuk Hello, magunkat, it's na? Julia Kay, Eric Kay's daughter. Julia Kay? I'm sorry to disturb you. I just wanted to know if I can come over to see you later today or tomorrow. Mi az anyád úristene van ez? Ez, hogy lekurváz. He must be going crazy. I don't believe for one second that Mummy would let him treat her this way. Sheer madness. Na most elküldjük őt a fenébe. Szóval ezek ugyanazok a számok, amik nálad vannak az izében? Nem érdekel, én most felhívom ezt a... Nem. Jó, elrontottam. Felhívom, azt elküldöm oda, ahonnan nem tud visszatelefonálni. Az is biztos. Szemtelen, pofátlan. Tudom, hogy wrong number volt. Idegbe vagyok. 6, 5. 3. Ide figyelj, Jóska Pista. I've already called this number. What use would there be calling again? Le akarom baszni.
Mindegyiket fel kell hívni, jó. De most akkor a következő fog megszívni. Olyan idegben vagyok, hogy nem tudok beszélni. Hát igen, és így... Ja, mondjuk mamikét is bemutatkozhattál volna. Nekem tök mindegy, de én azt hittem, hogy Mártaként fog, mert ő már Márta, nem? Hello, Miria. It's Irene K. What is this, some sort of bad joke? I know Irene very well, and you are definitely not Irene. Persze, hogy ismeri az anyját! Viszont a diary ott világított lent, tehát nem lehet, hogy a diary-ben tudsz valamit? Az eredjel, a bal alsó sarokba. Vagy nem tudom, hogy most ez itt úgy. Now I know what must be done to meet the lady. Nanny has explained everything to me. I must try to meet her early in the morning when it is foggy, or all will have been in vain. That's what the legend says. De én még telefonbetyárkodni akarok. 1. I must re-invoke her loss by putting her into contact with her lover. To do this, Nanny said to look for his grave in the woods. Elég erős. But there are so many. Daddy always said that infrared photos can see. Hogy ott a temető meg a sírkövek is, akkor a haját szimbolizálja az út, ami hozzá vezet, és el akarja vágni a kapcsot. Vagy bármi, ami összeköti vele. I'm trying to contact one after all. How crazy. 2. A part of me needs to enter her world. A lock of hair would work, so I'll need scissors to cut some off. 3. I will need an object that connects her world to mine. I don't know what to do for this yet. Hopefully something will come to mind when I least expect it. 4. To communicate with her, I will need to use my tarot cards. I will meet with the lady on the island where her lover was executed. Jó. Akkor vissza. Akkor hívjuk fel a Jenőt, a polgár Jenőt. Hivatalból? A hivatalból. Most kell okosjon. What am I going to ask at the town hall? Az, hogy miből nyeri ki az oxigént, azt akarom megkérdezni. Isten áldjon meg téged. Akkor hívjuk fel újra a Heberdersgerit, azt. 6, 9, 8. Hát, ha nem emeliszik a hangunkra. Probably the wrong number. Nem 4-7. Hát. Az idegtől nem tudsz. Nem már, az sem azok. Vagy leráznak, lekurváznak, aztán utána meg, hogy lebukok azt, hogy kamuzom, utána meg, hogy miért akarom hívni. A 8-asnál tartottam? I've already called this number. What use would there be calling again? De Hívj végig az összeset, aztán... a számlát csinálok itt. Asylumot hívjuk fel. Nem. Miért nem akarod ezt a Asylumot felhívni? Már itt a száma megvan. Mi az, hogy itt a száma megvan? Ott Asylumnak a száma. Hát de jót ütöttél be 0-7. Meg 9-et ütöttem. Szerintem 0-t. Sose tudjuk meg. 0-7. Jó kérdések. Why would I call the asylum? Mummy was there a few years ago now and I wouldn't know what to ask. To be honest, I don't understand why the number is still Ő here. is megkérdőjelezi, hogy miért kéne hívni. Hát de ott van a hív... Szerintem végig kell próbálni Don mindent. Attilliót. Az valami nagyon ilyen pizzázósnak. Légy sajtosat szeretnék.
9-es. 3-as. 8-as. Csak felveszi már! Na. I have nothing to say to Don Attilio at the moment. Before speaking with him, I have... Jó, akkor jut eszedbe Csaje. Akkor már kicsöng. Viszont ilyenkor mindet lelövi most az Objectives-be? Mindjárt a doktort felhívom, már kiderül. 6-os. 5-ös. 9-es. Felhívom Dr. Bubót. Not now. Nem most. Aha. Szerintem ezeket még később kell. Várjál itt? 6, 9, 3, 4-et kéne hívni. Hív fel a 6, 9, 3, 4-et. Azt Lupo adta meg, vagy Lepo. 6. Nincs is ott. De pumpát kéne, csak telefonbetyárkodni szeretnék. Csak nem jön össze. Na most lesz a jó szerintem. Na. Yes, Lapo is dead. I am due... This is important. Frequency X. Before the message, telegraph, town on fire to identify yourself. Long live the homeland. Long live the liberation. Should I sabotage the cable and become a spy? I don't know. My father is German. It would be like betraying him even though he himself hates this. War. But what happened to Lapo and those guys? Igen, most vagyunk a pumpára. Maybe I should try. Or maybe I can talk to Daddy about it. He may be able to advise me on what to do. Don't even know the first thing Sejtettem a about all this. telefonbetyárkodásról, de a pumpa az a pincében van, nem? Várjál. Na? Reveal the plan to father. Have the partizánokra segítsek, vagy pedig revealáljam az apunak a tervét. Az a baj, mi hogy tudjuk, hogy már a második világháború milyen volt, és a németek nem jók a második világháborúban. A partizánokra segítsünk? Hát... Te döntsd el, de... Én azt mondanám, hogy igen. Nem tudom, hogy milyen kimenetele van a játék szempontjából, hogy most itt hogy döntesz. Hát a reveal az Judit, nem az... jó reggelt valaki, szerintetek? De az nem az, hogy utána akarok kerülni arra, hogy mi az Isten apunak a terve. Hát nem, apu egy generál, egy tábornok, tehát neki nincsen Jó, de tervez. német tábornok? Hát igen, német tábornok. Hát jó, de ha arról hazudtunk, akkor már ez nem tök mindegy. Mondjuk ez is. Tehát legyünk kicsit rosszak, hogy eltitkoltuk, hogy Ziker testvérünk meghalt, vagy legyünk nagyon rosszak, hogy Ziker testvérünk meghalt, mi átvettük a szerepét, és még... Menjünk a For the partizánokra. cable, I will need sharp scissors. Tailor scissors should be fine. The communication cable. Háborúban pártottam. Hát... Ja. Akkor most már így döntött a Tomi, úgyhogy...
Viszont mintha egyre több lenne itt a vér, vagy eddig is ilyen volt a padló. Hát folyik. Hol a pumpa? Hát ezt nem mutatja, hogy hol van a pumpa. Vagy nem írja objektív. Szerintem az a White Lady, az... Aha. Akkor megvan a Scissors? De a scissor van nálad, igen, de a scissor hajat kell vágni, ugye? A saját magadnak. Én csak ez van az, hogy... Find the pump. Hát az nem ott fent a bicikli mellett volt? Ez túl egyértelmű. És ha mégis? Nem, mert a... Na. Mondjuk megértem. Nem arról van szó. Én meg most voltam ki Németország. Jó, de te kém ketté. Ja. Ez nincs itt pumpa. De várjál, az ott hátul. Itt bemész, balra, és teljesen balra. És ott végigmész. Nem itt, nem itt, nem itt. Ott menj végig. Hát de ki az Isten, ki ide rakja a pumpát? Nézd csak ott van egy pump, nem ott. Az nem pumpa. Ott viszont van egy háromszög. Jogos. Here's the bicycle pump. Ja, aha. Magát a nyelvet. Az is attól függ, hogy hol hallgatod. Mondjuk német punk zene az jó cucc. Meg ugyebár a komoly zenei művek, azok is németek általában. Tehát mindjárt felfújom az, ami itthon van. Tehát így... De azért milyen komoly fújja van az, hogy szív, tehát hogy két irányba nyomatja bele a craftot? Azt a betyár, csak hogy Klingon legyen. És milyen opcióid vannak egyébként, hogy milyen nyelvek közül választhatsz, vagy választasz? Viszont a communication cable-t kell akkor szabotálnod, nem? Isten van a communication cable. Nem tudom, csak ott az objektíveknél volt, hogy ugye Tudom, de már van biciklim, csak meghajtanám. Akkor más. De az most illegális. De én szeretek veszélyesen tekerni. Ezt most abszolút irányítod? A communication cable az valamelyik drót. Szerintem az a villany, azt nem kéne elvágni. Ez lesz szerintem a telefon. Mondjuk a román nyelv azt hiszem közel van a francia ához, nem? Vagy igen, a román az közel van hozzá. De mondjuk az se rossz. Az jó. Most egy keréken. Micsoda? Most egy keréken. Ja, azt nem egy kézzel. Nem egy kéz, egy keréken. Kéz nélkül. Mindjárt elkezdenek tőni téged, mert tilosban bannolva lett a bicikli. De ez saját birtokom. Hát ez már szerintem nem. Latin. Hát latin eredetű, hát a francia is, csak azt hiszem a franciához áll így legközelebb talán, hogy ők jobban megértik egymást. Eddig tart a határ.
biciklivel amúgy van bármilyen objektív? Nem tudom, hadd évezzem már, hogy... Ó, most ez egy kerék, nem? Ez most egy kerék, de nem is mész előre se hátra. Shit. Hogy már azon ne tudjuk, jó, tudom, hogy nem egy downhill bicikli, de azért na. Jó. Azért van itt ültetvény. Szerinted ez a Jó, párpalacból ez miből gondolom, jön? hol lefele. Na, hát igen. Ó, azt, hogy belőltem. Aha. Biztos igaza van. Hát én kitekertem magam. Elég rosszak voltunk. Communication cable-t kéne elvágni. De ez a drót, ami kimegy a házból. De azt nem mondja az objektív, hogy ez merre kerest? Telefon. Na. De akkor hogy fogom felhívni a számokat? Hát már nem a telefon cable-t vágod el, hanem a communication cable-t, ez a secret communication cable. Gyere paripa! Meghajtalak megint! Na. Tekerjé, csaje! Hopp, nem megyünk meg oda a tóhoz, ami patak. Hogy az Istenbe? Talassunk vissza. Ez hosszú lesz. Ja, figyelj. Nem tudom mit hagyni. De ott van get off. Tudom, csak nem szállt le. Ja. Y-ozok. Na most. Anyámban van. Ez az? Nem tudom. Aha. Így basszus, érzem a napot a homlokomon. És most felmész és kiírja, hogy nincs mivel elvágt. Ugrok Vagy neki le. állsz egy oldóval elvágni, amúgy ez. Hát de azt miért nem tudnám? Hát, ott van mellette az áram, megy vele párhuzamosan, vagy nem tudom. A madara. What next? Vagy már nincs meg az OK-ja, és hisz a villanyszerelés. Hát úgy látszik, hogy nincs. Nem tudom elvárni. Ha igaz. A German tank! I have to report its Oh. location via the telegraph hidden near the cowshed. Daddy probably asked for a garrison after all that has happened. I should report its location via telegraph. Viszont akkor most el kell árulni a hazaiakat. This wire heads towards the house and then keeps going, so it must be the right one. Jó, ez nem az áram volt. Now all that remains is to go to the telegraph near the barns. Viszont a telefonálni most már tényleg nem tudsz. Hát most már nem. És már csak telegráfolni tudsz. Vagy telegram, vagy hogy hívják Telegram. magyarul. Hát ezeket most már hívhatom. Amúgy csak akartak velem beszélni, meg is kurváztak. Hát És én már. mit használj, use the town is on fire, town on fire. Igen. És hol itt a Telegram készülő? Azt mondta, hogy near the barn. Azaz.
Near the bar. Bár? Barn. Tehát ez nem a ház szerintem, hanem az ott lent a... De térkép lehet, hogy mutatja. Aha. A disznóval. Megyek, cucu! Itt tudnék kerekezni? Vagy csak a simán ól? Nem kell disznónak lennie. I was afraid of animals when I was little. I never approached them alone. The telegraph must be hidden in one of these feed bins. Pénz. Nem be. Tudom, csak megvizsgáltam. The box is empty. The telegraph would have been installed nearby. Hol vannak? Röp-röp. Az lesz a hívó szavunk, hogy röp-röp. Hol vannak az ügynökök, amiket kiküldtek? Hogy volt a Star Wars-ba? Megyek tovább. Te vagy az! Melyik őtök? A Paula, a napszemsis boci. Hol van? Tényleg be van a röfjólva. Ez Isten. Szerintem nem tudsz bemenni. Ez odak szar. Nyuszi. Oh. Bent itt a bárba nem tudsz Egy bemenni. kis vadas. Honnan van kulcsom? Aztán telegráf. És honnan tudják, hogy én tudok? Na, az I have to elmész a start every fenébe. message with the code word. I saw the tank on the road, and the road is near the house. Guess I have to communicate something like that. Mi volt? Town is on fire, vagy Town Igen. on fire? Town is on fire szerintem. Hát nézd meg. Communication cable, egy lejjebb. Nem, akkor de telefon. Town on fire. Town on fire. Hát akkor a TV az biztos, hogy Town. Na ja. Csak hol van az on? I have to start every message with the code word. Code word. Ugye kezdem. Hát Town. Oh. Hol az on? Ott van, középen, a középső oszlopban, nagyjából középen. Ja, on fire. I'll add over at the end to make it clear that I have finished. Kapsz egy overt is. Nem, azt van. Ja, overt, igen. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. Hát de baszki, hát mi? Code word, de mi? De várjál, nem, úgy kezdett, hogy Town on fire, és utána Tank Road. Nem tudom, hogy van-e olyan. Várjál, Frank Weapon. Road az van. Need road near. Weapons. Ott van, Charm az a tank. Aha, tehát először mindenképpen az izét ad be. I'll add over at the end to make it clear that I have finished.
Szerintem az on fire-t adtad hozzá. Remove last word, van olyan. Igen. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. De baszki, miért nem tudom beírni azt, hogy itt, te miért nem fogod? Town on fire over. Mert tank is on the road near the house. És nem véletlenül írja ki ott azért, tehát egy... Szerintem mindent oda kell, hogy add. Lehet, hogy célszerűbb kitörölnöd az összeset. Town on fire. Ja, I'll over az add nem kell. over at the end to make it clear that I have Mert finished. nem az a vége. Oké. Okay. Tank on fire. Oké. Okay. Akkor tank. Road. Várjál, tank. No, this doesn't seem clear to me. I need to find the right words. Tank is on the road. Olyan nincs, hogy is on, ugye? Hát akkor tank road near house. Szerintem valami olyasmi kell. Tank. Road. Near. House, ez ott az első feljel. És over. Damn it. I got the length of the sound wrong. I'll try this word again from the beginning. Micsoda? Várjál. Short press to send the dot and press hold briefly to send dash. Damn it again. I need to be more careful about the length of the sound. Ja, most tudom. neked kell beadnod szerintem, hogy hosszú, vagy tehát, hogy... Aha, így. Ez komplexebb ez a játék. Mint ahogy No, gondoltam. another mistake. I need to focus more and think less. I need maximum concentration and complete mental silence, or I'll never do this. Kapkodsz. Itt a bárányok bégetnek. Pláne tehén. Kecske. Nem neked kell. Nekem csak smiley-k, ne idegesítsél már fel, hogy ezt én olvasom. Ez miért nem az over? Ez az over. Faszt. Szóval ez lesz az over. Nem. Hát bazdmeg, ide rakja nekem Arany Jánosnak a valamelyik versét, komolyan mondom.
weapons. Weapons, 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 weapons. Weapons, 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 weapons. Weapons, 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 weapons. Weapons, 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 weapons. Weapons, weapons, weapons. Defensive, defensive. Ezek így nem jók. No, something's wrong. Better try again. Ja! Ja, hogy azt a... Olyat kell keresni, ahol 3 pont van. Igen. Húha, ez egy kicsit veszélyes. 4 pont és 1 vonal. 3 pont, egy vonal, 1 pont. Dot 5-ös. Hát jobb lett volna apunak elmondani mindent. Igen, hívjuk aput segíteni, hát ő érti ezeket a dolgokat. S az 3 pont, az biztos. S. Igen, az nekem is meg lett. 3, és 3 pont az az S. A dot. A dash az a hosszú. De hol van olyan egy 3 dot, az az S. Nem. A dash, az a hosszú, az a... Ezt tudom. Tátiti. Na jó, csak 3 pont ott az az S-nél van, elméletileg. Hát ott a És balra, egy H dot, után. Egy dash hol van? Azt nézem szememmel, tünde szemmel nem lát semmit. Hát apuval kéne beszélgetni. Beszéljünk inkább Telegramon, meg az anyát. 3 dash pedig jó. Hát de honnan jön ki a 3 dash? Tehát nekem is egyelőre ez magas. S a 3 pont az S, ugye? Igen, az szerintem is az megvan. SN, hogy received. Az jó lehet. Utána S. Az... Várjál csak, ahol 2... De az a baj, nincs olyan, hogy 2 pötty. 3 pont ugyanúgy az S-sel kezdődik szerintem. Nincs O a szövegben. Van. Ugye amit küldtek? S. Tehát a received az szerintem az már jó. A 3 pötty az akkor az S. De ugyanannyiból lehetne az R is.
S, T... Olyan hosszú a need. Dash 2. Nem. Nem, csak itt a betűk, és magán a szövegen tudok ugrálni. Received, need. Defensive. Hát ez... Várjál csak, rövid. Most előszedtük egy ilyen morzakódot. Az elmetek az M. A rövid, Igen, az az M. Azt mondjuk, hogy pötty. Rövid. Pötty, rövidem. Az a P. Az a P. MP. Várjál. Van olyan? MPPP. MP, már az ugyanaz, MPPP, jó. Aha. Előszedtünk egy morzakódot, vagyis egy ilyen dekódot. International Morse kódot a Google-en egy kicsit. Azt mondjuk, hogy a rövid, hosszú, az az L. L, igen. Mi a kövi? Utána van a rövid, 3 rövid, az az S. S 3 ponttal, akkor LS. Nem tudok LS-t. Biztos LS volt. Várjál, hogy van? Rövid, hosszú, rövid. Rövid, hosszú, rövid, az az L. Várjál, itt van LS. Egy LS van. LS, rövid, és akkor rövid, hosszú, vagy hosszú, rövid, hosszú. Az a hosszú. Az a C. Az a C. Akkor az LSC, az faszom. Jó, akkor van 3 pont. De várjál, de az egyben van rövid, hosszú. 3 pont csík. Az a V. V. Aztán LC, mert ugye az megint hosszú, rövid, hosszú. LC. Ó, esetleg V-vel kezdődik. De ott van az utolsó, VC. Tényleg. Akkor nincs is több, akkor marad a VNC. VCN. VC, az meg a másik. NIR. Még ebből még mindig nem tudom egyébként, hogy ott hogy jönnek ki a dolgok. Ja, hát az tény se. De hát hát a morzekód alapján már könnyebb. International morzekód, az innen már megvan. Egy pötty olyan van, az a az nem jó. Nem egy potyke. Ja, egy potyke. Egy pont. Várjál, hosszú, rövid. Hosszú, rövid, az a D. Utána pedig rövid, hosszú, rövid.
E a pont. E a pont. Ja, E a pont, utána D. EF, nem? Mert Utána jön a D. várjál, nem, bocsánat, igen, D, és az pedig ugye Az F. az F. E, D, F. Az a building. EF building, akkor rövid, hosszú, rövid, hosszú, rövid, ez az L, utána rövid, hosszú, Az az N. Akkor marad 2, a line vagy a beside. Utána jön még egy G. Az a beside. Oké. Utána pont, veszőcske. pont, az a F-fel F, kezdődik. utána két pont, az az I, tehát FI, ugye? Igen, az a fiú. Az a fiú. FI, és mi az utolsó? FI, FI, és U, FIU. Igen. Igen, az megvan. River, és akkor a pont I az az A, vagy rövid, hosszú az az A. ORM vagy az OR. Rövid, hosszú az A, és R. AR, over and out. They are asking me to find a map of the defensive line. Oh. There is one in my De father's hosszú volt study. ez. Hát de miért nem ezt a internet Morse kódot rakták ide? Ezt nem is ért. Itt ezt a másodfokú egyenletet, hát azt még meg tudom oldani, de... Mert így azért egy kicsit baszó volt. Tehát itt azért normális morzekódot elő kellett, hogy vegyük. Hát kell nekünk itt a bajt keresni. Gothic line, photograph the map. Viszont hogy telegrafálod el a mapot? Most azt mondja, hogy fotografot kell csinálni. Fel tudok menni a csúcsra? Mi a csúcs? A torony, amire fölmásztam. Hogy nyomjak egy fotót. Hát de neked... Azt felrakom Instára. Figyelj, igazából lámpával a kezedbe tudtál fényképezni. Tehát akkor igazából egyik kezeddel kapaszkodsz, másikkal tudsz fényképezni, ha ezt Vagy a pedig a logikát combommal követed. összeszorítom. Ja. Hát nem, azt mondom, hogy az egyik kezedbe tartottad a lámpát, a másikba, simán így. akkor az Így egyik szorítom kezed... és így. Csak hogy nincs nálad most lámpa és világos, van az egyik kezeddel tartod magadat az Aj, de az nem, az nem Ez túl kihívás. egyszerű úgy? Igen. Hát nem. No. No. Hát akkor most a mapról kell készíts. Hát az Daddy szobájában, nem? Ó. Szerintem az másik küldetés. Kisúnyog itt. Ja, a Daddy szobájában lehet. Ma ott volt map. Meghal a testvérünk. Átveszik az identitását, majd eláruljuk a családot. Hát ennek is van egy külön tornáca. A pokolba? Fent volt Daddy szobája. Kis zenét akartam hallgatni. Ja. De szerintem Daddy szobájában is van szobor, zene. Radio. Uh-huh. Video kill the radio star. Van, ja. Autofocus. Ez tényleg Instára megy így, hogy belövöd már a szöget is. Há, hogyne. A fókusz nem lövöd be? Elfelejtettem melyik gomb volt.
Ott volt. Hol? Négyzet, vagy mi az, háromszög. És a két oldalra. Ja. És mi elküldöm e-mailbe? Jó. Szerintem ez egy végszónak tökéletesen megfelelt. A fotóval jövünk majd vissza. Holnap, ha minden igaz, folytatjuk. De úgy látszik, hogy nem szerette volna apa, elintézte azt, hogy ne tudjuk elküldeni az ellenséges erőknek a térképet, azt, hogy mi alapján fognak tevékenykedni az ügynökeik, illetve a katonáik. Hát ez van, ezt kell szeretni. Hát nem tudtuk meg, az a lényeg. De folytatása következik. Holnap délután. Igen. Addig is legyetek jó pihenést, aztán Jó élvezétek. hosszú hétvégét. Igen. Sziasztok! Sziasztok!